Adjon Isten búzát, kenyeret, meg a zsebembe 1 kiló 20 000-est, meg hát hűvösebb időt is adhatna, főleg így a mai napon. Még most így este 6 óra fele haladva is 34-35 fok van, vagy legalábbis annyit jelez a hőmérő, vagy valami olyasmi. Mondjuk plusz-minusz 1-2 fok, biztos van eltérés, de ja, azért itt a, hogy mondjam, tetőtérbe azért érezni lehet, hogy nem hűvös az időjárás, de mindegy. The Stanley Parable, ugyebár ezt július 3-án elkezdtem játszani, ugye így az első lépéseket megtettem, meg 1-2 befejezést megnéztem, és úgy döntöttem, úgy újra játszok vele, egyébként hamarabb is úgymond akartam volna, közben iszok pár kortyot. Szóval hamarabb is akartam. Ó, közben ezzel laptopon is be kéne nyomni a live-ot, most jött eszembe. Szóval, hogy hamarabb is el akartam kezdeni, mármint, hogy több befejezést így nézni, meg minden, meg játszogatni vele, felfedezni a játékot, csak hát egyéb más játékok, ugye legalább akkor a Sea of Thieves-ben már a grindolást befejeztem, vagy hát legalábbis ugye ezt a season-t lezártam, a Plunder Pass-t azt kifarmoltam, meg minden más egyéb ilyen online farmolós, grindolós játék, meg egyéb más játékok, ugye most belekezdtem az izébe is, a Vice City Stories-ba, meg úgy egyéb iránt, úgyhogy ja, de legalább ebbe is belekezdtem, közben lehet, hogy adok egy játékképet, hogyha úgy akarja a kedves OBS is, hogy adjak játékképet. Na igen, szóval ja, 85 perc van benne, legutóbb ennyit töltöttem, meg ugye július 3-án, szóval akkor játszottam vele. Akkor kezdtem bele, és akkor itt már 4 achievement már meg is van, hát ezek ilyen nagyon kis alapokot, már szinte az elején meg lehet csinálni, meg yeah, beat the game. Ja, ez az izé, amikor ott kimentünk a szabadba. Az a baj, hogy most már pontosan nem is emlékszem, azt hiszem kb. Talán 4 befejezést néztem, meg 4 különböző befejezést, amúgy nem tudom, hogy mennyi van összesen, de valami ilyen 2 számjegyű valamennyi, ott nem valami 40-et, vagy 60-at, valamiért ez a 40 meg 60 szám van benne a fejem, de majd úgyis meglátjuk, meg megnézem a dolgot jobban, hogy mi történik, de kíváncsi vagyok egyébként, közben azt nézem, hogy nem azt akartam, igen. Én meg még egy izet megnézek, mert annyira gyanús nekem, mindig félek attól, hogy letiltja a Windows hangot az OBS, mert néha leszokta. De elvileg most veszi. Szóval így állunk most, és akkor így eseknek, és ugye 11 teljesítmény van, nem nézem meg a többi teljesítményt, bár mondjuk most így is, azért így félig meddig látom képek alapján, meg ilyesmi, de nem akarom megnézni a teljesítményeket, mert ugye ez a 430-as, ezt is megnéztem, ugye még azelőtt, mielőtt játszottam volna a játékkal, és akkor click on door, tehát hogy a 430-as ajtón kell klikkelni 5-ször, és ugye azért ez kicsit így spoilerezte a dolgokat, a történéseket, meg lehetőségeket, meg magát ezt a befejezést, vagy ez nem is számított befejezésnek, de hogy ezt a, hogy mondjam, külön ilyen kis easter egget, meg nem tudom, ilyen dolgot, meg ezt az achievementet. Úgyhogy a többi achievementet ezt meg se nézem, rájuk se nézek, mondjuk itt most látom a képüket, de nem viszem rá az egeret. Szóval innen folytatom, és akkor próbálok keresni új befejezéseket. Lehet, hogy véletlenül, azt mondom 4-et, valami 4-re emlékszem, hogy 4-et néztem meg. Hát a alapbefejezés, az biztos nem fogom újra megcsinálni, ugye végigkövettem a narrátornak az utasításait, tehát hogy végig arra mentem, amerre a narrátor kérte. Azt már nem fogom megcsinálni, ez biztos, de viszont azon kívül lehet, hogy még majd másikba, lehet, hogy bele fogok menni, bele fogok esni, bele fogok csöppenni. Olyan befejezésbe, amik voltak az előző streamben, meg amikor így elkezdtem játszani, de próbálok újakat is keresni, meg minél többet, meg minden, meg achievementeket is csinálni, bár mondjuk ugye nem nagyon tudom, hogy mik konkrétan az achievementek, meg miket kell csinálni, de az a jó, mert legalább nincs spoilerezve előre, meg minden, meg lelőve a poén, de kíváncsi vagyok, ja. Úgyhogy lesz, szóval szerintem nyomatom is igazándiból. Stanley Parable, szerintem visszarakom, akkor sima játékfelvétel, és akkor rá is indítok a játékra, és akkor nyomjuk. És remélem, hogy fogok tudni
találni, érdekes dolgokat, meg esetleg achievementeket is megcsinálni, megszerezni, meg ilyen easter egg-eket, meg ilyenek. A múltkor talán mondjuk ez a Firewatch-os tetszett a legjobban, meg volt valami, ja, meg a Rocket League-be voltunk, tehát hogy ilyen más játékokba mentünk be, léptünk be, tehát ugye a Rocket League-nek is a pályáján voltunk, ott az volt a baj szerintem ott a Rocket League-esnél, vagy hát annál a útnál, vagy hogy mondjam, ösvénynél, az csesződött el úgymond idézőjelesen. Azon ment el, hogy ott a Rocket League-es pályán, de ott a kapunál, oda mentem a kapuhoz, és oda beestem közben, azt nézem, hogy kicsit kifagyott a játék. Várjál, megfagyott az egerem. Amúgy. Azt nézem, hogy középen van az egér, és így meg van fagyva, vagy így rezeg. És elvileg fut a játék, de közben... Na várjál már. Ja, mert nem lépett be a játék, de jó, de imádlak. Na. Please enter the current time. De ezt miért kell mindig, hogy a current time-ot be kell írni? 5 óra van, ugye? Vagy 5 óra, és akkor erre, hogyha lefele megyek, akkor talán könnyű. De ne úgy. 47 van most, és akkor 5 óra. Vagy tudom, de ez nem tudom, hogy ez miért jó, hogy most ezt így beütöd. Hang on. Pattintás. Before we get started, can I just say something? Thank you for actually setting the clock both times you have booted up the game. Yeah. A lot of people don't take that step seriously, they just leave the clock set at 12 time and call it a day. Tehát most megköszönni a játék, hogy, mert ugye elsőre, amikor elindítottam a játékot, akkor is beállítottam az órát, és most is beállítottam az órát. És most megköszönni a készítő, vagy nem tudom, vagy hát a játék megköszönni, hogy tényleg beállítottam, hogy tényleg komolyan vettem a kérést, ez érdekes. But you're actually taking the time to set the clock, and I appreciate that. That's how I know that you care about this experience, you are paying attention. I don't even have any way of knowing if the times you are setting are correct. Tehát, hogy nincs semmi módszer. Szerintem amúgy egyébként a programba, vagy hogy mondjam, tehát, hogy van olyan opció a Source Engine-ben, hogy meg lehet nézni a gépnek az idejét, tehát, hogy magának a gépnek az idejét le lehet csekkolni. Szerintem van olyan lehetőség, opció. Szóval le tudná csekkolni, ez szerintem nem igaz, max ő nem tud róla, a játékkészítője. Érdekes. Tell you what, I will make you a deal. Since you have been so cooperative, next time you boot up the game and see the screen, just set the clock to your favorite time. Go ahead, pick whichever time you want, even if it's not the correct time. You have earned it. Okay, alright, I will let you get back to the video game now. Okay. Érdekes beszélgetés, így maga a játék elindításánál is ilyen érdekesség van, vagy hogy mondjam, oké. Settings, úgyis minden azt hiszem ki van maxolva, úgyhogy igazándiból kezdhetjük begin the game. Ezért ezt átnyomhatnám, mondjuk nem tudom, hogy most át fogja automatikusan nyomni, mert múltkor mindegy automatikusan átnyomta volna a bevezetőt. De most ki skippelem. Ja, jó, tehát kimegyünk. Teljesítményt értél el, welcome back. Volt ilyen achievement, hogy welcome back. Ezt gondolom az, hogy 2 különböző napon játszál a Stanley Parable-lel, mármint, hogy 2-szer játszál. Kétszer indítsd el. Gondolom volt ilyen achievement, vagy ilyesmi, de majd úgyis meglátjuk. Oké. Jó, egyelőre menjünk, úgyis ott van az első ilyen választási lehetőség. Fú, amúgy rohadt meleg van egyébként, egész nap annyira nem volt meleg. When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. Jó, menjünk arra, és azt hiszem itt lesz majd valami. Azt kéne megnézni, ahol elmegyünk a másik játékba, szóval hogy az a ösvény, úgymond, közben azt el akarom mondani, ez az ösvény, az rohadtul tetszett, mikor így átmentünk más játékba, például ugye a
a Firewatch-ba is, ugye a Rocket League-be is átmentünk, azt úgy újra akarom kreálni, mármint, hogy ezt újra meg akarom nézni, hogy ott van-e valami másik elágazás, máshova át lehet menni, vagy ilyesmi. Csak az már nem emlékszem, hogy volt melyik részem, de mindjárt megnézem, meglesem. Feeling a wave of disbelief, Stanley decided to go up to his boss's office, hoping he might find an answer there. Using slides to assure employees that everything is okay. Profits, money. Everyone is unique, you most of all. Mindenki különleges, de te vagy a legkülönlegesebb közül. Ja, Istenem. Number of slides on this slide. Wow. Hát ezért rányomni, vagy valahogy csinálni. Úgy van magyarosítás a játékhoz, lehet, hogy majd úgy azt is le fogom tölteni, már csak így a poén kedvéért, meg minden, de most így elsőnek így az alap angol verzióval játszok, megnyomatom. Oké, menjünk tovább, ugye itt volt ez a takarítós szoba, ott már voltunk, jó, és akkor itt mi volt? Coming to a staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office. Fölfele mentünk, vagy lefele? De most elsőnek menjünk fölfele. Talán nem emlékszem pontosan, hogy ez már hol volt, ahol a másik játékban mentünk át. Amúgy. Ez egy bathroom. Jó, magamra csak. Semmi. Ok. Hát kattingatni, de nem megyek be a szobába szerintem most, hanem ugye erre lehet jönni. Hát ezt ki lehetett nyitni, nem? Valahogy. Muszájba menni. Valahogy ezt ki lehetett nyitni, ezt az ajtót, én nem emlékszem. Be lehetett menni. De most nem lehet bemenni. Ez érdekes. Na jó. Stepping into his manager's office, Stanley was once again stunned to discover not an indication of any human life. Shocked, unraveled, Stanley wondered in disbelief who orchestrated this, what dark secret was being held from him. What he could not have known was that the keypad behind the boss's desk guarded the terrible truth that his boss had been keeping from him. And so the boss had assigned it an extra secret PIN number, 2845. But of course, Stanley couldn't possibly have known this. Yet incredibly, by simply pushing random buttons on the keypad, Stanley happened to input the correct code by sheer luck. Amazing. He stepped into the newly opened passageway. Igen. És aztán itt se lehet sehova elmenni, úgyhogy menjünk lefele. Ugyanúgy. Viszont itt majd lesz egy másik elágazás, majd oda elmegyek, vagy megpróbálok elmenni. Descending deeper into the building, Stanley realized he felt a bit peculiar. It was a stirring of emotion in his chest, as though he felt more free to think for himself, to question the nature of his job. Why did he feel this now, when for years it had never occurred to him? This question would not go unanswered for long. Stanley walked straight ahead through the large door that read Mind Control Facility. De szerintem én most erre megyek, escape. Itt még nem Although this látom. passageway had the word escape written on it, the truth was that at the end of this hall, Stanley would meet his violent death. Violent death. Igen.
The door behind him was not shut. Stanley still had every opportunity to turn around and get back on track. Na, erre megyek. Max akkor meghalok. At this point, Stanley was making a conscious, concerted effort to walk forward and willingly confront his death. És ide leesünk? Ha lehet esni. Hát jó, akkor essünk. Nem haltunk meg. As the machine whirred into motion and Stanley was inched closer and closer to his demise, he reflected that his life had been of no consequence whatsoever. Stanley can't see the bigger picture. He doesn't know the real story, trapped forever in his narrow vision of what this world is. Perhaps his death was of no great loss, like plucking the eyeballs from a blind man. And so he resigned and willingly accepted this violent end to his brief and shallow life. Farewell, Stanley. Hát valahogy kimenni, kiugrani, elmenni. Farewell, Stanley, cried the narrator, as Stanley was led helplessly into the enormous metal jaws. In a single visceral instant, Stanley was obliterated as the machine crushed every bone in his body, killing him instantly. What? Aha, és így megálltunk, és de nem nyomott össze, szóval meg átváltott a narrátor hang, ilyen női narrátor hangra. The Stanley Parable. And yet it would be just a few minutes before Stanley would restart the game, back in his office, as alive as ever. What exactly did the narrator think he was going to accomplish? Hello? When every path you can walk has been created for you long in advance, death becomes meaningless, making life the same. Do you see now? Do you see that Stanley was already dead from the moment he hit start? Aha. Button sounds. Ja, ezek ilyen gombhangok. Egy, kettő, három, négy, öt, mint ugye ez olyan tesztszoba lenne, ugye, hogy miből lettek összerakva a pályák. És akkor itt ilyen ajtók, 1-es, 2-es, 3-as. Ugye meg ilyen terv, hogy ugye hogy néz ki. Itt van az irodánk, ugye innen indulunk, itt szépen elmész, és akkor itt van ugye már az ajtó, a választás, tehát 2 ajtó jobbra-balra. Corridor. So the pacing of this opening section was important to get right. This corridor has been moved and altered to make sure the player reaches the 2 doors in a good time. Azt a mindenit, igen, ilyenek voltak. Stanley's computer. Azt a mindenit. Office layout. This blueprint shows the office room. The office from the beginning of the game. The path from Stanley's office to the 2 doors was the first part of the game that was built. Sections have been added and altered throughout development, though the core layout remains almost identical to the first iteration. Nature paintings. Ez ilyen levél, vizes levél, az ott egy ilyen hegy, az is ilyen hegység. Ilyen füves mező, dimbes-dombos füves mező. Ilyen erdőbe, ilyen út. Tenger vagy óceán, valami nagy víz. Ez meg, hát, valami kövek vannak ott, de nem egyértelmű. Szóval ez ilyen háttér rész, vagy hogy mondjam, behind the scenes, ez érdekes, eltűnt az ajtó. Tehát így azt mutatja, hogy lett tervezve maga a játék konkrétan. Milyen elemekből épül föl, meg az elsődleges tervek, vagy kezdetleges tervek. Filling cabinets, ilyen leírások is vannak, computerek, office computers.
Az fönt is volt, nem? Olyan komputer, amit ki lehetett kapcsolni. Mindegyiket ki lehet kapcsolni. Employee database. Összekapcsolni, nem lehet őket, szomorú. Credit, szó, itt van a credit. De miért váltott át női hangra narrátor, az is mondjuk úgy érdekes. És ugye azt mondta a narrátor, hogy ahogy ide belépett Stanley, vagy nem teljesen pontosan tudom, meg nem figyeltem annyira a szövegre, de így kb, vagy így nagyon szabad fordításban, meg úgy a lényegét, hogy belépett ide Stanley, és hogy igazándiból úgymond nem is tudott meghalni Stanley, tehát hogy nem tud meghalni, mert igazándiból a játék kezdete óta halott volt Stanley, úgymond. Vagy ilyesmi. Mindjárt jövök. Jó, csak nyitottam pár ablakot. Jöjjön be legalább levegő, hogyha hűvös nincs is, legalább levegő legyen, meg ha maga a levegő, ami bejön, az is meleg, de legalább ne fogjon el, na mindegy, azt mondja, hogy jó folytatás. Na, itt meg a credits, hát megmutogatom, de nem olvasom az egészet, szóval nem teljesen értem pontosan, hogy mi történik, meg hogy van, meg mi lenne a lényege itt, oké, értem. A célzást, meg így az, hogy ilyen háttértörténet, meg ilyesmi Office, tehát hogy így a darakkáit mutatja, meg így ilyen leírása a dolognak. Ez oké, vágom, csak nem értem, hogy miért, meg mi lenne a lényege. Maintenance room. An early version of the maintenance room. Kezdetleges verziója. Aha. A karbantartó helyiségnek, de most nem tudom, hogy itt két irányba lehet menni, vagy... Ott is lépcső van, vagy nem tudom, vagy tovább lehet menni, vagy... Aha, itt is lépcső van, de most ez kérdés, hogy itt most számít, hogy melyik lépcsőn megyek föl. Office clock. Aha. Azt mondja, boss's office. Screens from the development of the boss's office. Ilyen volt, ilyen teljesen üresen, és akkor ott voltak ilyen székek, ott a kandalló, minden.
Meg már így félig meddig jól berendezve, de a fal még mindig ilyen fehér, és itt már fullosan betextúrázva. Teljes mértékben. A boss office, ahol. Most ez kérdés itt. És ezek itt mindegyik egy ilyen választási lehetőség, itt mindegyik út, mindegyik lépcső, vagy teljesen tök mindegy, hogy merre megyek. 2 lehetőség van, akkor szerintem elsőnek most eljövök erre. Mert miért ne? Warzone. Szerintem még nem is láttam. De az a baj, ez leszpoilerezni, nem? Egy kicsit azért. Nem? Tehát van egy csomó hely, ahol még nem is jártam, ezeket a részeket én nem láttam. Tehát például ilyen Warzone helyszínen része nem is jártam, és az a baj, ez most így kicsit leszpoilerezi, ugye? Ez lehet, hogy itt most megmutatja az összes lehetséges befejezést, összes lehetséges helyszínt. Mindegyikről van kép, meg ilyesmi, kicsit így le. Early in development, we designed an ending where Stanley would end up on a battlefield fighting aliens. The action game would become sentient and would wage war against the narrator. We realized shortly after starting to build it that it was far too jokey and on the nose for the tone of the game. Plus some people interpreted it as making fun of people who like shooters, which was not our intention. Aha, és akkor ezt kivették ki, hogy ez akkor nem is került bele. Ez egy ilyen kivágott pálya, kivágott jelenet. Úgyhogy jól értem. Oké. Akkor ez nincs benne. Akkor lehet, hogy nem fog spoilerezni, de a fene se tudja. Szóval Ultra Deluxe Announcements. December 2018, tehát ugye 2018, we announced the Ultra Deluxe version of the Stanley Parable at the Game Awards. These are screenshots of the videos we made for the announcement and the game's delay. És azt hiszem ez most tavasszal jelent meg, ugye nekem eleve ez a verzió van, meg az alapverziót azt ugye meg se vettem, nem is játszottam vele az alapverzióval. Nem csak ezt a deluxe-ost vettem meg. Érdekes, akkor lehet, hogy eleve ez a rész csak ebben a deluxe verzióban van benne. Az van, annyi helység van. From like here is subject question. Hoppá, hey. Jó, itt váltogatja. Narrator e-mails. Na jó, nagyon sok ilyen olvasni, ahol van, itt szerintem csak megkukucskálom, megnézek egy-két helyiséget, meg részt. De nem nézem meg konkrétan az összeset, meg nem olvasom el az összeset. Azt mondja, from left to right, the evolution of Stanley's office over time. The first was created in November 2011, the second is March 2012, and the third in February 2013. Aha. Tehát balról jobbra haladva, ahogy éppen építették a Stanleynek a irodáját, hogy nézett ki. Ez volt az első verzió. Ez volt a legeslegelső verzió, ez volt 2011 novemberében így nézett ki. Ez 2012 márciusában a második verzió. És akkor a harmadik verzió, ez a végleges verzió. 2013 februárban. Ez lett végül a végleges verzió, aha. Stanley irodájának. Hát annyira sok minden nem változott, vagy nem tudom, olyan drasztikusan nem változott, de ja. Keveset változott. Érdekes ilyen leírások, hogy nézett ki, meg mik történtek, meg mik voltak. Game design mockup. Ez volt az első kinézete ennek a
az Office-nak. Kicsit olyan portálos, jó, mondjuk hát ugye a Source Engine-ben, vagy Source Engine-ben ugye csinálták, az oké. Meg úgy elég ilyen portálos hangulata van úgy az egész játéknak, de itt így főképp így kinézetre is, meg nem tudom, így a hangulata az egésznek. Hogy érdekes. De mik vannak itt? Exit. Stanley Parable. Ó, Exit, jó, itt ki lehetne menni? Freedom Ending. Ja igen, azt csináltam meg elsőnek, ugye a Freedom-ot, ha minden igaz, ja. Amikor ugye követtem az összes utasítását a narrátornak. This is the Freedom Ending as it existed in beta. Ez a bétában így nézett ki, ez volt a Freedom Ending. Tehát, hogy ide mentél ki, ez volt ez a szabad rész. Hoppá, itt meg mi van? Itt van piros gomb, vagy mi? Előjöttem piros gomb. Countdown desk. One of the desks from an early version of the countdown ending. Nem lehet meg. Így nézett ki, ilyen volt. Az első verziók, ilyen régebbi verziókat itt mutogatnak, hogy nézett ki. Régebben a játék. Ez volt a lift, meg ilyesmi. The game is now paused. Begin the game again. Resume the game. Options. Return to the escape menu. Azt mondja, escape menu. For a long time, we had an ending that only ended when the player restarted from the escape menu. Unfortunately, very few players realized this was what they were supposed to do, which was frustrating for everyone. Aha, tehát, hogy nem vették észre, hogy csak akkor van vége, hogyha az escape menüből lépnek ki. Aha. És akkor emiatt ilyen frusztrált lett, meg nem tudom, nem működött úgy, ahogy kéne. Azt mondja, hogy Zending model, micsoda? The Zending went through many iterations. This room represents the fourth version of the ending, and we thought it was complete, but decided to abandon and change it again shortly before launch. Aha. Zending, azt szerintem én nem is láttam még a Zendinget, nem? Arra a befejezésre én még nem is mentem. Itt vagyok, csak kicsit el kellett menjek. No. Zending azt mondja, hogy the screenshot depicts an early version of the ending known as the Zending, which was eventually cut and merged with another part of the game. Ja, hogy ezt kivágták konkrétan az endingt? Vagy csak, hogy ezt a részt, hogy erre gondolnak? Nem egyértelmű, na mindegy, de hogy akkor elvileg van egy olyan ending, hogy Zending? Vagy ezt már pont, hogy kivették? Lover and the narrator would describe what color they had pulled. Aha. Okay. One option. Aha. Maintenance, staircase, long. De itt igazán a második döntésnél is úgymond átmentél, és akkor maintenance-en átmentél, és igazán ugyanarra az útra mentél át, vagy valami ilyesmi, vagy legalábbis így nézett ki. One option, two options, one option, vent.
Tehát, hogy így nézett ki, így. Tehát, hogy milyen választás, ugye ez a két first choice, és akkor ugye a két ajtó, meeting room. Jó, itt azért most próbálom kicsit csökkenteni az olvasgatást, hogy ne ezzel menjen el az idő, hogy azért majd másik izéket is tudjak. 5, 4, 3, 2, 1. The apartment timer. Cargo lift. Szóval nem tudom, hogy ezek most akkor még mind benne vannak a játékban, vagy ezek már mind ilyen kivágott részek, kivágott endinget, meg kivágott részei a játéknak, mert a részben kicsit mégiscsak spoilerez, vagy nem tudom, annyira úgy nem is nézegetem őket. Azt nézem, hogy erre jöttünk, igen, itt jöttem fel ezen a lépcsőn, akkor... Ja. Még azért itt körülnézegetek, vagy nem tudom, megpróbálok az összes szobába azért így bepillantani. Nem részletesen. Feltétlenül. Trailers. Ja, az a Stanley Parable-nak a trailerei, ilyen bemutatói, vagy mi előzetesei. Trailers. We run 4 major teaser trailers over the course of the game's development, each meant to convey something about the spirit of the game. This is the first one, released in May 2012, tehát 2012 májusban. It features a series of broken rooms and the voice of the narrator informing viewers that he is preparing a new version of the Stanley Parable. Aha. Értem. Akkor jó. Akkor ez a másik lépcsős részleg vagy? Ja. A Games alfaja, itt volt a beta, ez volt a Freedom Ending a bétába, ez pedig a Freedom Ending az alfába. Szóval, hogy így változtatgatták. Aha, és akkor itt menjünk, itt van egy ilyen kis elkülönített rész majd. Szóval meg itt is, hogy itt mik vannak. Underground. Main control facility, escape. An early version of the underground portion of the game. Ugye ez az a rész, ahol, tehát hogy egy ideig követjük az utasítást, és akkor ott van egy Mind Control Facility, akkor oda szépen bemész, be lehet menni, és akkor ez escape. Ugye itt lehet eljönni, ez most egy kicsit másképp néz ki. Hát van alakítva, de kb. Ugye. Lényege ugyanaz. Meg úgy a kialakítása. Anything in this room. Perfect example of poor level design. Textbook mistake. It's the kind of thing you pick up on intuitively if you had even the most fundamental understanding of good and bad game design. But of course, you being you, you'll probably spend the next hour trying to solve it. Here, I'm just going to make this easy on you. Walked through the green door. So these are clips from the early takes that were not used in the final game. Ja, ezek most ilyen kivágott narrációs hangok, tehát a narrátornak a hangja, amiket nem használtak fel a végleges játékban. Jó. Oké. Jó, nem nagyon hiszem, hogy lehetne valamivel úgy nagyon interaktálni, meg nyomkodni, vagy ilyesmi. Ezt a gombot lehetne megnézni, de nem lehet. Ez csak ilyen bemutató rész, hogy néztek ki a játékok. Így Oh, look at these two. How they wish to destroy one another. How they wish to control one another.
how they both wish to be The free. Stanley Parable. És akkor kapcsoljam le. Kapcsoljam le a The Stanley Parable-t. Mi van, ha nem akarom lekapcsolni? Jó, kapcsoljuk le. És ennyi. Can you see? Can you see how much they need one another? No, perhaps not. Sometimes these things cannot be seen. But listen to me. You can still save these two. You can stop the program before they both fail. Push escape and press quit. There's no other way to beat this game. Aha, és most ez így nem áll meg? As long as you move forward, you'll be walking someone else's path. Tehát, hogy nyomjak a kőit rá? Azt mondja, hogy lépjek ki. Resume the game, begin the game again, settings, quit menu. És akkor megmenekül. Stop now and it'll be your only true choice. Whatever you do, choose it. Don't let time choose for you. Don't let... Nem, most hagytam. De gondolom az is egy ilyen opció lett volna, hogy ki-escape-elek. Tehát, hogy kilépek, és akkor az is úgymond egy ilyen befejezés. Nek számít. Oké. És akkor ő újra All of his co-workers were gone. What could it mean? Arra a játékos részre kéne elmenni, csak azt már elfelejtettem, hogy ez hol van. Ez melyik részem van. New content. Haló? Akkor ez még nem ért véget. Akkor ez nem egy konkrét befejezés volt, ugye? Ezt jól értem? Igen. Mert itt megváltozott az ajtó. Ugye egy számos ajtó volt, és new content. Akkor ez még tart. Ez a játék úgymond, tehát hogy nem lett vége, nem ért vége. Látod, hogy new content ott van, és ott nyitva van az ajtó. New content. Hát akkor menjünk erre. Oh, new content? What does that mean, new content? Mit jelent az, hogy új content? 416-os ajtó. De ott kívül is van egy 416-os, vagy nem? Na nézzük, mi az új content. Bele a sötétbe. Wow. Okay. Na, erre kíváncsi vagyok. És még a narrátor is meglepődött, mi az, hogy új content. Ez meg mit jelent? Hello, and thank you for playing the Stanley Parable Ultra Deluxe. As you may know, the Stanley Parable was a video game released in 2013 on home computers. After receiving critical and commercial success, it was expanded upon in 2022 with the Stanley Parable Ultra Deluxe, a reimagining of the game for consoles and home computers. The Stanley Parable Ultra Deluxe features exciting new content that broadens and expands the world of the Stanley Parable, delighting audiences the world over. Ez rohadt jó. Please, step inside and see what thrilling new adventures await in the Stanley Parable Ultra Deluxe. Oh, well, this sounds delightful. I'm very excited to see the thrilling new Ultra Deluxe content. Na nézzük, én is kíváncsi vagyok, mi ez a nagy thrilling Ultra Deluxe content. Okay, so far it's an elevator. Nothing special yet, but I'm sure it's just the beginning of a mesmerizing adventure. Uh-huh. Is it broken? What's going on here? Should we be moving somewhere or... Oh, there we go. All right, finally, at long last, it's on to the new content. I've never been more ready. Let's do it. Aha. Kíváncsi vagyok, mi lesz. Szerintem az alapjátéknak az alapjátéknak az alapbefejezéseit se találtam meg még teljesen, de nekem így is jó amúgy, ez is jó. Ezt is adom, hogy megnézzük ezt a új contentet, meg a kibővített részeket. Kíváncsi vagyok. Azokat akkor most így hamarabb megnézem, hamarabb bejutok oda, úgy néz ki, mint az alap sima, szimpla befejezésekhez. Sessions of Stanley Parable Ultra Deluxe, mostly tedious. It's as if Oh, okay. Let's see the content. Give me the content, Stanley. Give me the content, Stanley. Give me the content. Add ide a contentet, azaz. All right, let's see. The jump circle. The jump circle?
Hogyha belemegyek a körbe, akkor fogok tudni ugrani? Azt mondja, jumps remaining 36. De csak 36-szor ugorhatok? Van egy ilyen számláló, és csak 36-szor ugorhatok? Már most nyomom a space, most nem lehet ugrani. Ugye nincs ugrás a játékban. És szerintem direkt csináltak ebből egy ilyen izét, hogy eljössz erre a részre, és csak a körön belül ugorhatsz, de a körön belül is csak 36 darabot. Ne, szétvisz, hogyha ilyet csináltak. És most nyomom a space, most nem tudok ugrani, belemegyek. És lehet ugrani. Jumps remaining. És elhasználom az összes izét, jumpot, hogyha kimegyek, akkor itt nem lehet, kívül nem lehet ugrani, hiába nyomom ezért. És használjam el az összes izét? Jó, elhasználom. Az összes ugrást elhasználom, de miért nem, most úgy van kedvem. És el fog fogyni az ugrás, és akkor utána már nem fogok többet tudni ugrálni. És ez az új content, hogy lehet benne ugrálni limitáltan. Egy limitált helyen, limitált mennyiséget, és 0. Jumps remaining. És nem lehet többet ugrálni. Hú, mondjuk ez a 0 az jó pixeles, elég pixeles, ezt ebből megcsinálták volna. Ez az új content, hogy beleállsz egy kicsi kis körbe, ahol lehet ugrani, és ott is csak egy limitált mennyiséget. Micsoda új content. Meg jó, hogy nem egy külön DLC, nem külön ugrás DLC, és akkor nyomogatod a space. Is that it? Surely that's not all the new content. There has to be something else, right? Ez igen, kicsit meglepődött a narrátor is. Oké, na nézzük, mi lesz még. Another elevator. Stanley, I have to say... De ez mekkora ilyen, hát direkt ilyen trollkodás, meg ilyen fricska, ugye gondolom azért sokan így beszóltak, vagy nem tudom, tehát az is, hogy nem volt ugrás a játékban, meg az, ez kicsit gondolom ilyen fricska, tehát hogy a modern játékoknak, modern játékkészítőknek, hogy meg így a játékiparnak, hogy ugye, ez az új content, hogy lehet ugrani a játékba, és azt is csak egy limitált helyen, limitált mennyiségben, szóval, ja. Érdekes. Na nézzük, hogy lesz-e még valami. Lesz-e még new content, új content. Is this what passes for exciting new content? If this is new content, then I could just read you the whole dictionary. There's 20 hours of new content right there. Hell, I could count to 30 trillion. You could put that on the book. The Stanley Parable Ultra Deluxe, now with over 1,000 hours of new content. And oh wait, there's more. Very good. Yeah. Very good. I knew there had to be something else. Let's see it. I'm ready for whatever it is. Na nézzük, mi az új content? Ez egy ilyen fém híd valami, és oda át kéne menni. Oké, átjöttünk, értem, igen. Nem tudom, miért így van megoldva, miért nem egy sima folyosó, és miért ilyen fém híddal. Thank you for enjoying the new content. It? Oh, you've got to be kidding me. You see, Stanley? This is what Ennyi volt az új when content. greedy video game developers with no respect for their fanbase rush a cheap expansion to market for no reason other than to make an easy dollar. And don't get me started on the level of craftsmanship that's gone into it. In fact, I'm looking right now at the game's achievements, and it's hard to believe one of them actually says, "Test achievement, please ignore." What quality assurance department signed off on this? I'm infuriated and I'm offended, and I intend to find these people on Twitter and hold them personally accountable. It's my fault, Stanley. I built up too much anticipation around the new content, I'm afraid. It could never have lived up to such expectations. If you're still with me, why don't we just reset the game, and we'll try to get back to what the Stanley Parable is really about. No frills, no gimmicks. Just you and me having a great time together like always. What do you say, friend? Aha, de szerintem még most se lesz vége. Aha, ez már másik helyen, ez lesz az új content, gondolom én gyanítom. Ez lesz az új content, de ez mekkora beszólás, már ugye narrátor is mondta, hogy na látod, ezt csinálják ugye a modern játékkészítők mostanában,
játékfejlesztők, meg a cégek, hogy egy olyan olcsón összedobott kis szarratyi DLC-t csinálnak, vagy extension-t, kiegészítőt, és akkor kiadják, hogy könnyen jussanak lóvéért, könnyen jussanak pénzhez. És ez direkt ilyen fricska, meg ilyen, hogy is mondjad már, direkt ilyen kritizálják, ugyebár így a mai világot, meg a játékfejlesztőket, meg a cégeket. Ezt adom, ez amúgy, ez tökre frappáns, meg ilyen érdekes, úgyhogy ezt tökre adom, hogy ezt így megcsinálták, meg belerakták. Na de most viszont ez új content, mert máshogy néz ki a dolog. Itt, hogyha kívülre kinézünk. Na most kezdődik az új content, ahogy látom. Ja. Hát itt ezzel máshogy néznek ki a szobák, közben az a baj, hogy villódzik a képernyőm, igen, elkezdett gondolom a videókártyám szórakozik, úgyhogy egy kicsit hagyok neki egy kis időt, hogy összeszedje magát, mondjuk kezd meleg is lenni. Érdekes a dolog. Ajtó, gondolom nem nagyon fognak jönni az ajtók. És itt a kép ugye az eredeti verzióról. 430-as szoba, ott van minden. Kicsit itt át van valaki... Aha, itt a szellőző. A zene nem ér át, meghívtam. Stanley, come over here. In the vent. I want to show you something. És hogy megyek oda be? Mi az Sunset? De nem tudom, lehet ja, hogy a kontrollal lehet... Eddig lehetett googolni a játékban? Arra nem is emlékszem, hogy lehetett volna. És oda hívogat a narrátor. Na jó, hát akkor bemegyek, most mert ne így elsőnek. Bemegyek ide. Aha. Mi ez? Koffinát? Meg egy csavarhúzó. Oké. Okay, you remember... Átmentünk most egy kicsit Half-Life-ba, ugye, most ilyen Half-Life feelingban, hogy itt a szellőzőbe mászkálunk, meg ugye Gordon Freeman. How cheap and unsatisfying the new ultra deluxe content turned out to be. Well, it got me thinking about the past and how much better the Stanley Parable used to be. So I made something special and tucked it away here where the game's developers won't find it. Just our little secret. Take a look. Ez ugye a narrátor valamit ide elrejtett. Wow. Ez lehet, hogy valamelyik játékra utalás, csak én nem tudom, nem ismerem ezt a játékot, vagy így nem tudom most így első ránézésre, de ez gyanítom, hogy valami másik játékra utalás. Másik játékból ilyen részlet. Ugrani még mindig nem lehet, de googolni legalább lehet. Kontrollal. Érdekes, oké. Ide kimegyünk. I call it the memory zone. It's where I've been storing all my favorite memories so I can relive the peak experiences of my life whenever I want. Experiences like the launch of the Stanley Parable on PC. Ide The Memory Zone, tehát itt vannak az emlékei a narrátornak, például az egyik emléke, amikor launcholták ugye a The Stanley Parable-t. Vagy hát ugye elindították, vagy megjelent. Na nézzük, mi van itt. The Memory Zone. You see, Stanley, doesn't the memory zone remind you of how wonderful Stanley Parable was before it was sullied with a cheap re-release? Remember back in October of 2013, when the game originally launched? Back then, video games had integrity. Back then, it all meant something. Oh, the waste. És akkor így visszaemlékezik 2013. október, amikor megjelent a The Stanley Parable. Ez a dobozos verziója akar lenni? Azt nem tudom, hogy tényleg megjelent a dobozos verzióval, vagy ez csak ilyen Collector's Edition, vagy ez csak ilyen kamu. Audience Award, The Stanley Parable. 2014 Independent Games Festival. Oda van ezzel, ilyen kis címkével oda van rakva. Aha.
Ja, ez a BAFTA? Ez a BAFTA, ugye? The BAFTA D, vagy mi? Stanley Parable, ja, ez a BAFTA D. Azt hiszem, ezt úgy szokták hívni, ugye annak a rövidítése, ami oda rá van írva, hogy The British Academy of Film and Television Arts. Ugye ez B-A-F-T és A, tehát BAFTA. És akkor ezzel mondja a narrátor, hogy 2013-ban még volt integritása a játékoknak, most azt nem is tudom így magyarosabb szóval, most ezt írtam, az mit jelent, tehát hogy így jobban össze voltak rakva, jobbak voltak a játékok, valamiről szóltak a játékok, szóval volt jelentésük, meg ilyesmi. Mondjuk, igaz, valamennyire igaz, 2013-ban meg a környékén. Kicsit ezért jobban össze voltak rakva a játékok, good times. Let's begin again. Buy on Steam, azaz Mozilla Firefox, ez igen. Hát jó ég. The original remake. Smile, because it happened. Mosolyog, mert ez megtörtént. The trip down memory lane. Stanley Parable. Hát kicsit nagyon ilyen, hogy mondjam, ilyen egomániás jellegű ez a kialakítás, tehát egy Stanley Parable, hogy így saját magát úgymond imádja a játék, meg a narrátor úgymond a saját játéket, tehát egy Stanley Parable-t, és minden a Stanley Parable körül forog, vagy mit nem mondjak. Ez kicsit ilyen egocentrikus, vagy nem tudom, egomániás. Meg olyan nagy képű kicsit. Unachievable. It is impossible to get this achievement. Van ilyen, ezt nem láttam a achievementek között, de lehet, hogy amúgy most is ott van, lehet, hogy ez a régi eredeti alap Stanley Parable-höz van, ez a unachievable, tehát egy olyan achievement, amit nem lehet megszerezni. The Stanley Parable demonstration, ez ilyen demonstráció. Ezért, ja, minden arról szól. Stanley Parable-ról. Azt mondja, mi ez? Várjál, közben befeketedett képernyő. Jó. Na, our first, mármint nekem feketedik be, mert megint villódzik, mert szórakozik a videókártya, de jó. Szóval our first kiss, my first car, the release of the Stanley Parable in 2013. Jó, itt nagyon ilyen Stanley Parable mánia van, egy nagyon isteníti úgymond saját magának a játékot. Vagy mit nem mondjak. Beta, work in progress. The New York Times, new video game releasing today. Ja, Isten, ne. Mindent, mint hogyha mindenhol erről lenne szó, mint hogy az összes díjat megnyerték volna, mint hogy a világ legjobb játéka ez lenne, ugye a Stanley Parable. És ezért, mint hogy a New York Times-ról is erről írnának, Los Angeles Times, tehát minden az összes. Tehát ilyen nagyon, ja. Ha annyira jó játék lenne, meg ez van a központban, hogy a világegyetem közepe ez lenne. Azt mondja, in loving memory, Little Stanley. Ez egy hörcsög? Lehet, hogy tényleg a készítőknek volt egy hörcsöge, akit úgy hívtak, hogy Stanley. Little Stanley. Loving memory, Little Stanley. Micsoda zene? Indul el. Jaj, mi ez a zene? Remélem, hogy nem copyrightos. Nagyon remélem, hogy nem fog letiltani a YouTube. Reménykedek benne. Mi van itt? Becsukódik? Ez jó, ez már néz ki. Ilyen víz van.
And over here is where I keep reviews of the Stanley Parable. Like this stunning triumph of games journalism, 10 out of 10 from Destructoid.com. James Stephanie Sterling writes, and I quote, "Where so many games that aspire to be more than games end up less than any form of art, Stanley Parable strives and then succeeds to be every game ever created." Did you hear that, Stanley? Every game ever created. That's how grand and all-encompassing the original Stanley Parable was. It was literally every game ever created. It was Skyrim, it was Persona 3, it was all of them, and now Skyrim, it's nothing. Skyrim. It's no games at all. It isn't even the Stanley Parable anymore. It's just a husk now. A lifeless husk with an hour of new elevator content. Elevator content, azaz. Mi ez a... Nem lehet felvenni? Nem lehet gyűjtögetni? Nem hiszem, ezt tetszik amúgy ez a kialakítás, egy ilyen, hát nem tudom, tónak mondjam, vagy nem tudom, hogy így víz van, és akkor így köveken itt járkálsz, meg ilyesmi. Eléggé hangulatos, meg úgy menő. Na jó, oké. És össze is szól, meg itt vannak ezek szerintem ilyen kamudíjak, tehát mint hogyha ilyen kamudíjakat elnyert volna. Stanley Parable. És nagyon isteníti ugye a narrátor is, tehát hogy régen az eredeti Stanley Parable mennyire jó játék volt, meg minden. És most meg csak egy ilyen szar új contentet kapott. Aha. Bejövünk, becsukódik, de becsukódik. Akkor ide le kéne menni, mert hogy van ilyen opció, hogy ide lejövünk lentre. Memory Zone Maintenance. Tehát Memory Zónának a karbantartása. Itt van a karbantartás, Memory Zone Maintenance, de nem lehet bejönni, nem lehet kinyitni az ajtón. Ezt nézem, hogy itt milyen. Ez milyen Knowing Your City. Nem lehet semmit se fölvenni. Ilyen papírok, lehet, hogy vannak rajta fontos infók, de mondjuk annyira picivel vannak írva. Lusta is vagyok kicsit így, ezeket mind elolvasgatni. Hát, hogy van egy csomó olyan kép, meg ilyen leírás, ahol ilyen easter egg-ek vannak, referenciák, utalások. Az ott egy kép a Minecraftból, az igen. És egy ilyen föld alá beásott kis házikó, vagy legalábbis egy ajtó ott van, ez is érdekes. Ugrani még mindig nem lehet, nem engedi a játék, csak googolni lehet. Stanley Parable. You are playing the Stanley Parable, aha. Ez volt ugye az eredeti, gondolom. Ez ugye két ajtó. On-off, kameragomb. Minden van itt. És ugye Person of the Year, és egy ilyen elhomályosított kép, oké. Ez a pályakészítő, pályaszerkesztő cuccmuc lenne? Ez a Source-nak a pályakészítője? Lehet, hogy egyébként ez pont, hogy az. De lehet, hogy ez csak egy ilyen random másik valami pályakészítő. Pályaszerkesztő, és nem is a Source-nak, hanem ez csak valami ilyen random. Másonnan kivágott cuccmuc, azt mondja, The Original Remake. Tehát van Original Remake? Érdekes, Original Remake. Eredeti újrafeldolgozás, vagy ilyesmi, becsukódik? Becsukódik. The greatest wealth is memory. Azt mondja, the greatest wealth is memory. Azt mondja, hogy a legnagyobb wealth az mi is? Ezt minek is mondják, várjál most. Hát vagyon, ja, mondhatjuk, hogy vagyon. Ugye a legnagyobb vagyon az emlék. Mondjuk részben igaz? For Scott K. Ez ott egy ilyen Apple gépen, aha. Oké. Ezt ki lehet nyitni? Nem igazán engedi most.
Tehát minden nagyon így isteníti, meg ilyen Stanley Parable Here's another központú. moving passage, this time from GameSpot.com. The Stanley Parable is both a richly stimulating commentary on the nature of choice in games and one that offers some of the most enjoyable, surprising, and rewarding choices I've ever been confronted with in a game. 9 out of 10. Don't you get it, Stanley? The game was perfect. It didn't need anything else. It didn't need new content. It just needed to be left alone, to spend the rest of time collecting dust in the hallowed hall of beloved video game memories. Tehát azt mondja, ott lehetne tovább, de hogyha nem tudsz ugrani. Azt mondja, The Serious Room 2013. Ez oké, hogy ez így kinyílt, csak ugye ide nem tudok bemenni. Nem lehet fölmenni, vagy valahogy föl lehet bagolni. Oké, ez kinyúlt. The Serious Room. A komoly szoba. Wow. Top 10 memories. Tehát, hogy azt mondta a narrátor, tehát, hogy ez milyen GameSpot, vagy mi volt ez már nem? Ja, GameSpot. Nak a kritikája ugye a játékra, és 9-et adott a 10-ből. És hogy azt mondta a narrátor, tehát hogy ez alapján a leírás szerint is, meg úgy az összes alapján, meg a véleménye szerint is, de hogy ez alapján a kritika alapján is, tehát hogy Stanley Parable az úgy volt tökéletes, ahogy volt eredeti állapotában, és hogy nem kell neki new content, nem kell neki új cucc bele. Vagy mi az? Tehát új tartalom nem kell bele, nem kell rakni, hanem úgy kell hagyni, ahogy van, hagyni kell porosodni, meg kell hagyni egy jó emléknek. Ja, tehát hogy kb. Így erről beszélt a narrátor, érdekes, amúgy. Érdekes, mi folyik itt, meg mi történik. Hát oké. Ja, hát ezért mondjuk vannak olyan játékok, igen, amik ilyen úgy jók, ahogy vannak, tehát jobb, hogyha nem nyúlnak hozzá. These were simpler times, Stanley. But I wouldn't give to go back, to have it all over again. Tehát, hogy egy csomó játékot úgy kell hagyni, hogy vannak, tehát, hogy nem szabad új contentet hozzáadni, vagy akár új contentet hozzáadhatsz, de hogy nem szabad így megbolygatni, meg átalakítani, meg mit tudom én, ez piros ajtó, meg kék ajtó. Ez ugye, ez gondolom egy kis Matrix reference-nál. Tehát a piros ajtó az a jobb oldali, tehát hogy megtudod az igazságot, hogyha jobbra mész, tehát nem azt választod, amit a narrátor, a bal oldali, az meg a kék, akkor meg ugye benne maradsz hát a nem igazságba, vagy hogy mondjam, ugye a kék, ugye a piros meg kék pirula. Gondolom ilyen Matrix reference akar lenni, gyanítom. Nem tudom, hogy itt most más fele kéne menni, gondolom lehet, hogy gyanítja, itt újra kinyílt ez az ajtó, gondolom azért kell arra menni. Nem tudom, hogy oda valahogy be lehet menni, mindegy, menjünk erre. Szakadt egyet a játék, aha, kinyílt ez az ajtó. Ez a maintenance, ez a memory maintenance room. Hang on, I don't recall this part of the memory zone before. What's this? What's down here? Mi van itt lent? Ezt nem ő hívta vissza, vagy föl, vagy nem tudom, tehát hogy nem is emlékszik erre a részére a memory zone-nak. Mi van itt lent? Még ő se tudja, még a narrátor se tudja. Drink. Hova jövünk ki? Ez a rész. Kicsit olyan Half-Life-os, vagy nem tudom, vagy inkább ilyen Left 4 Dead-es Oh no. hangulata. God, no. Stanley, it's a collection of reviews from Steam, the online video game distributor. I haven't looked at these in years. I can't even imagine what's been collecting down here. Surely these reviews were glowing as well, weren't they?
Steam, ja, hogy ezek a Steam review-ok, ugye, mert ezek eddig, igen, ott van a reviews, ilyen dobozban. Amiket eddig láttunk, azok ugye ilyen online oldalakon voltak, ugye ilyen kritikák, tehát ez a GameSpot, meg ilyesmi, meg nem is tudom melyik volt a másik, tehát mit tudom én, ugye Magyarországon is van ugye az IGN, a GameStar, meg ilyesmi, tehát akik ilyen videójátékok tesztelésével foglalkoznak, meg ilyen cikkeket írnak róluk. Azok voltak eddig, tehát ez ilyen profi kritikák, ezek meg úgymond ezek a Steam review-k, amiket konkrétan a játékosok írtak. Tehát konkrétan játékosoktól ilyen kritikák, meg mit tudom én, meg vélemények. És most azokat fogjuk megnézni, tehát hogy ezeknek a Steam review-knak, vagy Steam kritikáknak, vagy mi az, a gyűjteménye, tehát ide vannak gyűjtve. És hogy már mondja is a narrátor, hogy jó ideje nem is nézett ezekre, vagy nem tudom. És most rá akar nézni. Sőt, csak valamit megnéztem. Na szóval, hogy meg egyébként rohadt meleg van, nem szafér van ilyen meleg most így délutánra, vagy hát így konkrétan már így estére, most lesz 7 óra lassan, este 7 óra, most van 18 óra 52 perc, és nem tudom, hogy miért melegedett föl most így hirtelen ennyire a levegő, mert mondom, egészen délután 2-3, sőt még talán még 4 órakor se volt olyan meleg, de ilyen 2-3, igen, tök jó idő volt, de most így estére, este 6 órára, este 7 órára rohadtul fölmelegedett az idő, és kint fúj a szél, és oké, hogy jön be így a szellő, fúj a szél az ablakon, van azért egy kis húzat, meg szellő, meg minden, meg fúj a szél tényleg, de hogy meg most már megy le a nap, tehát hogy nem is süt a nap, de hogy annyira nem csak így szimplán meleg van, nem csak így a napsütés miatt, hanem konkrétan a levegő is, amit fúj a szél, tehát hogy a levegő, ami így fúj, meg áramlik, az is így forró, meleg érzi rajta az ember, szóval ez tök fura, mindegy, nem tudom, ez hogy forrósodott fel ennyire. Mindegy, na nézzük ezeket a Steam review-kat, ilyen konténerekbe, dobozokba, meg minden. Kíváncsi vagyok, és akkor gondolom itt konkrétan embereknek, játékosoknak a véleménye lesz ideírva, meg ez kritikája, meg ilyenek. Kíváncsi vagyok. Not recommended. Honestly, I could not be bothered to play this game to full completion. The narrator is obnoxious and unfunny, with his humor and dialogue proving to be more irritating than entertaining. Unfunny! I'm not trying to be funny. I'm trying to make a serious work of art. I suppose I could write up a handful of gags to insert into the Stanley Parable, but the game is already such a densely layered web of profound philosophical insights that I can't even imagine where I'd have the room to stick them. Ez nem tudom, hogy igazi volt-e, vagy ezt tényleg onnan szedték a Steamről, kíváncsi vagyok. Nem, úgy lehet, hogy tényleg megcsinálták a készítők, hogy ezt tényleg onnan szedték ezt a kritikát, és ezért 2,9 óra ugye a játékosnak, vagy mi az ott a Steam fióknak oda volt írva, hogy 2,9 óra, tehát hogy csak annyit játszott a játékkal, 2,9 órát, és akkor ugye azt írta, hogy ez tök unalmas a játék, meg minden, semmi se történik benne, meg nem is humoros, próbál humoros lenni, nem is vicces a narrátor, meg ilyesmi, szóval és emiatt ki is akadt a narrátor, rohadt jó, imádom. Ez tök jó, ez tetszik. Na, ez a new content, és ez az igazi new content, adom. Szóval így konkrétan a játéknak a körülményeit, játéknak a keletkezésének a körülményeit így mutatja be így részben, meg maga az, hogy mi történt a játékkal az évek alatt, meg magukat a ilyen bemutatókat, meg review-kat, ilyen véleményeket, meg ilyesmi, meg teszteket, tehát a eredeti profi teszteléktől, vagy hogy mondjam, ilyen profi teszt oldalaktól, meg a sima playerektől, szóval ilyen direkt ilyen kiparodizálás jellegű az egész, közben besötétedik a képernyőm, mert szórakozik a videókártyám, csak a szokásos. Úgyhogy néha így meg kell majd állítsam a dolgot. Nem tudom, hogy itt most se. Jó. Egy irányba lehet menni. És ott végig akartam volna teljesen olvasni, csak ugye direkt így ledöntötte.
Ezt a Steam review-t nem lehet fölvenni, nem lehet fölvenni. Kár. Akartam volna teljesen olvasni, és tényleg kíváncsi vagyok, hogy ez tényleg ott van-e. Ez a kritika, hogy tényleg oda van írva arra az oldalra, mármint a játéknak az oldalára. Tényleg ez a felhasználó úgy írta oda. Itt vannak ilyen izék, targoncák, meg minden. És az eső, ilyen borús. Gondolom azért lesz jó pár ilyen negatív kritika, meg ilyesmi, meg így csúnyákat írnak a játékról, és gondolom a narrátor azért eléggé ki fog rájuk akadni, meg ki fog akadni arra, hogy csúnyákat írnak a játékról. Azért remélem, hogy azért lesznek pozitív vélemények is, mert azért szerintem azt is írtak, pozitív véleményt is, és ahogy is van ilyen negatív vélemények, meg minden. Mondjuk ezt nem lehet elolvasni, mert nagyon kicsibe van, meg nagyon moszatos, el van mosódva. Direkt csináltak, gondolom így. És akkor így kiborul a konténerbe, meg a dobozból. Tehát ezek mind ilyen Steam review-k. Így ide raktak, ha jól értem. Nem lehet kinyitni semmit sehol. Na, ez itt egy pozitív review lenne, ha el lehetne olvasni. És van egy csomó negatív. Majd ezért pár pozitív is. While the idea for the game is good, for someone who prefers non-linear games, this preachiness gets annoying fast. Preachy? Stanley? I'm not preachy, am I? You can tell me if I'm preachy. Honestly, you can. Oh, goodness. This is actually quite shocking for me. I always, well, to be honest, I had always thought of the game's dialogue as being rather terse to begin with. You can't know how much fluff I cut from the game to get it to feel as light and airy as it... Well, I always thought it did. But maybe it wasn't. Oh dear. What an awful memory to have to hold on to. These black marks on my otherwise unimpeachable track record. I feel like a failure. Like I let these people down. Perhaps the Stanley Parable isn't quite as sterling as I always remembered. Not recommended, tehát nem ajánlja. 3,1 órát játszott a játékkal, azt mondja, hogy posted, ez 5th June 2016, tehát 2016. június 5-én posztolt, tehát 11 óra 8 perckor délelőtt. Kíváncsi vagyok, hogy ezek tényleg igazi review-k, tehát igazi... Nem tudom pontosan, hogy mi a review így magyarul, vagy nem tudom, tehát ilyen kritikák, vagy nem tudom, milyen leírások, vagy kommentek, vagy vélemények, igazi vélemények-e, tehát hogy ott vannak tényleg a játéknak a adatlapján. Kíváncsi lennék, hogy ezek megtalálhatóak-e. Szóval azt mondja, while the idea of the game is good, tehát hogy a alapötlet jó, azt mondja, it becomes very repetitive and boring, fast despite all the alternative endings, és így maskakörnök közé rakja, hogy alternative endings, tehát hogy elég hamar repetitívvá válik, meg unalmassá az alternatív befejezések ellenére, and the game cameo appearances. This game is titled Through Provoking, but you will get... És most el sem tudjuk képernyőm, de jó. Ja, igen, through provoking, but you will get the idea. It tries to communicate pretty fast, and then it is just repeating the whole no choice in games thing over and over again. For somebody who prefers non-linear games, this richness gets annoying fast, as it is neither a revelation nor very interesting. It is thought-provoking only in the first minutes. Tehát, hogy nagyon provokáló játék, az elég sok szó van, meg olyan fura megfogalmazás, ez ilyen nagyon... Ez nem a sima utca angol, hanem ilyen kicsit ilyen durvább angol, nem minden szót, meg szó összetételt értek, hogy meg az utalásokat, meg mire utal. De az a lényeg, hogy nincs meg elégedve a játékkal, meg hogy ilyen provokáló, meg nem tudom, meg ezt a izét se tudom, ez a richness, vagy mi az, vagy richness. Vagy Pricsi, ugye ezt mondta is a narrátor, hogy Pricsi, tehát hogy ő úgy gondolja, hogy ő nem Pricsi, mármint hogy a narrátor, meg hogy emiatt fel is háborodott, kikérte magának, hogy ő nem Pricsi, ez nem tudom, hogy mi az a szó, gondolom valami szitok szó, valami
Csúnya szó, vagy nem tudom. Na mindegy, érdekes. Na jó. Menjünk tovább, I guess. Na most hát az eső, lehet, hogy itt lesznek majd jó vélemények a játékról. Nem hiszem el, hogy lehet ennyire mocskosú meleg, most ütötte a 7 órát az idő. Nem tudom, de napközben nem volt ilyen meleg, vagy mondom, ilyen 2-3 óra fele, amikor a legmagasabban jár a nap, nem volt ilyen mocskosú meleg, de most meg már este 7 órakor már megy le a nap, már ilyen szürkület van. Ezt most megdöglik az ember a melegbe, meg meleg levegőt fúj a szél, attól is szétmegyek, hogy tud meleg levegőt fújni a szél. Teljesen szétmegyek, na mindegy. Szóval, itt megyünk, itt van ilyen tengerpart, vagy nem tudom. Akkor nem lehet elmenni máshol, itt nem lehet, jó, akkor le van zárva. Ahogy látom, ott mondjuk van egy... Először se lehet elolvasni, akkor majd hogy nem mindegy. Ott van egy jó komment, nem tudom, hogy jó komment lesz-e, ami ilyen olvasható formában van, vagy verzióban, amit így eltűn, itt megint egy negatív komment lesz, itt meg és így belóg a víz, érdekes. What's this one got to say? És 9,8 órát játszott. You constantly have to stop doing anything so the narrator can catch up with his long-winded explanations of what's happening. I wish there was a skip button. A skip button? Miért már well, yes, I think we can de do that. If 9,8 I'm truly órát too játszott preachy, then maybe letting you skip ahead for just a moment, surely it couldn't hurt. Not if it means we can strike these negative reviews from the record. Only positive reviews of the Stanley Parable. That's my motto today, and it's always been my motto. I'd do anything for the customer, Stanley. Yes, a skip button we shall have. Feljön egy ilyen deszka, meg följött egy ilyen betonépület. Aha, oké. De lehet menni? Nem lehet, direkt van zárva. Ok. Még vissza se tudunk menni, tehát akkor muszáj arra menni. Nézzük, mi van. And here it is. Go ahead and give it a shot. I'll pop you forward in time so that the second my incessant droning starts to bore you, with just the push of a button, you'll have zipped right past it. It's what the players have been asking for, and I'm very proud to have delivered. No more listening to me rambling on and on and on. No, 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 no. The Stanley Parable is a game for the people. Ugye a narrátor, hogy direkt kihagy, tehát hogy tud skippelni, és ezzel a gombbal tudnánk Well, don't sit around waiting for me to shut up. Go ahead and make me shut up. Here, we'll pretend that I've just begun an interminable monologue, and it goes something like this. The story and the choices, or what have you, and therefore by becoming it is, so on and so forth, until inevitably, we all until the end of time, at which time everything all at once, so now you see, blah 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 blah. We've eaten too much and it can't be just yet, no, until 245. That the logic of elimination working backwards, the deduction therefore becomes impossible to manufacture. It went on for nearly 10,000 years, until just yesterday, here and there, forward and back, and never a moment before lunchtime. It can't be. Kíváncsi vagyok, hogy valamikor befejezi a saját magától, vagy muszáj skippelni. Én gyanítom, hogy a játék direkt rá akar venni, hogy skippelni. De a játék direkt rá akar venni, hogy direkt skippeljünk, tehát hogy nyomjuk meg a gombot. Legalábbis gyanítom. De lehet, hogy amúgy egyszer vége lesz beszélni. That the logic of elimination working backwards, the deduction therefore becomes impossible to manufacture. It went on for nearly 10,000 years, until just yesterday, here and there, forward and back, and never a moment before lunchtime. It can't be. It's the only thing there is. How many billions left until so much more than forever ago? Which is why I say... the story and the choices, or what have you, and therefore by becoming it is, so on and so forth, until inevitably we all until the end of time, at which time everything all at once. So now you see, blah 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 blah. We've eaten too much and it can't be just yet. No, until 245.
that the logic of elimination working backwards, the deduction therefore becomes impossible to manufacture. It went on for nearly 10,000 years, until just yesterday, here and there, forward and back, and never a moment before lunchtime. It can't be. It's the only thing there is. How many billions left until so much more than forever ago? Which is why I say the story and the choices, or what have you, and therefore by becoming it is, so on and so forth, until inevitably we all until the end of time, at which time everything all at once. So now you see, blah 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 blah. We've eaten too much and it can't be just yet. No, until 245. That the logic of elimination working backwards, the deduction therefore becomes impossible to manufacture. It went on for nearly 10,000 years, until just yesterday, here and there, forward and back, and never a moment before lunchtime. It can't be. It's the only thing there is. How many billions left until so much more than forever ago? Which is why I say the story and the choices, or what have you. Oh, you're back, you see. You were only frozen in time for a few minutes, but it was plenty of time for me to deliver a long, rambling monologue full of unnecessary verbal flourishes and lengthy ruminations on the nature of choice in video games. Of course, I happen to believe it was perhaps one of my more profound such ruminations. Not that, of course, you need a description of it, but if I had to describe it, I'd say it was perhaps less of a rumination and more of a treatise. Or maybe a manifesto. Look, I'll outline it for you very briefly, and you can tell me what you think. Okay, so my theory is that any choice you've ever made is simply a series of choices made by the person who you are, or were, or will be at the time of having made said choice. That is to say, if by articulating a choice you've already made, you bring that choice into being, then by making no choice and saying nothing, are you not simply erecting in the sanctuary of time a monument to every person you've ever been, making every choice to which you've ever given your great gift of mortal and yet timeless thought? Or rather, do all of the choices you've ever made, in fact, make you more not this kind of person, and in fact do the very opposite? You see, it could in fact be both of these things at once. That you are both making choices and not making choices, and that they are both affecting you and not affecting you at the same time by virtue of the fact that you both are and are not making them. Okay, at first I was leaning towards manifesto, but now I'm going to circle around and slap the treatise label on this one. I think it has much more of a treatise vibe to it. But wouldn't you say that manifesto just has a much grander sort of tone? It has a mouthfeel that is rich with ambition and history. Ambitious history, if you will. See, now you've gotten me going back to manifesto. Heavens, at this rate, we're going to be here all day. Okay, look, I have a method for exactly this sort of situation, and I do find myself in this situation frequently. I'm going to say each word back and forth in repeated succession until I become sick of one or the other, in which case the word I am not sick of shall be the victor. It is an unimpeachable strategy, Stanley. It's rescued me from disaster in countless situations. All right, here we go. Treatise, manifesto. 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 Nem vagyok kíváncsi, hogyha mondjuk végig lehet hallgatni, mármint hogy van-e vége a pofázásának, hogy muszáj megnyomni a gombot. De én gyanítom, hogy játék direkt úgy lehet megcsinálni, hogy direkt megnyomd a gombot, tehát hogy csak úgy lehet tovább menni, hogyha megnyomod a gombot. Well there, sport. You really did catch me rambling on a bit, didn't you? But that's the power of the button. The minute I start to go off on a thoughtless display of self-absorption, it's right at your fingertips to go poof, and it's all over. Oh, I can't wait to see what Cookie 9 will say about this, and whether they'll edit the rating of their Steam review, or at least change some of the wording, perhaps. To be honest, I don't even know if one can change their review in the first place. I guess I should become better educated on exactly how Steam works. Perhaps that would have been the smart thing to check on before I went about this whole exercise of making the skip button. Although I have to imagine that after seeing this exciting new technology at work,
surely whoever it is runs Steam will instantly run out and implement a new feature to make it possible to edit one's review, merely because of this very situation. Yes, I think that's quite... Azt mondja a csávó, hogy emiatt, ugye, mivel beraktunk egy skip button-t, vagy hát, hogy berakott a narrátor egy skip button-t a játékba, emiatt ugye az a Cookie9 nevű emberke játékos lehet, hogy megváltoztatná a véleményét a játékról, és hogy nem tudja, hogy működik a Steam, de hogy akkor elvileg nem lehet megváltoztatni a véleményt, vagy mi az, vagy a véleményt, vagy kritikát, amit oda leírtál, és hogy bárki, aki ott dolgozik a Steamnél, meg kéne csinálni, tehát így mondja a narrátor, hogy meg kéne csinálni a Steamen, hogy a kritikádat meg tud változtatni, tehát amit írtál, abba bele tudjál nyúlni, tehát tud editálni, és más tudjál írni. Szóval, ja, így erről beszél a narrátor, hogyha így jól értem, meg erre utalgat. Likely. Or perhaps they'll simply grant this particular user the ability to change their review, so that the feature is not widely abused. Look, I would even be okay with Steam altering this particular review so that it reads as something more beneficial, something along the lines of, "This game is the best game." Let me start over. How about this? From the ashes of depravity rises the phoenix of quality. How else to describe the Stanley Parable Ultra Deluxe? Such a revolutionary step forward in the lineage of one of the most beloved video game properties of all time. The additions and changes made to this expansion will surely resonate in the annals of the history of all media ever made. It is perhaps true to say that no mistakes are forever etched in stone, for the stone into which the Stanley Parable was carved has itself been transmuted, offering a message of hope to those who have ever erred in their judgment. You are not beyond redemption. You may change, and you may become more, so much more than you were before. If there is any message to be taken from the Stanley Parable Ultra Deluxe, it is this. What a fortune, a privilege, a joy it is to have had such an experience. It leaves me hopeful that as a community, as a world... Okay, welcome back, Stanley. Now, I should say that the amount of time the button has been skipping through is becoming longer and longer. That last one was, well, I want to say maybe 30, 45 minutes? It's not unendurable by any means, but it's, well, there's really only so much... Stanley, please don't push the button again. It's been 12 hours. You've just been frozen there. Telik az idő, egyre több és egyre több idő. Egyre több időt telik el. Stanley, the door is gone. It's completely gone. I've looked at it from every angle. I've checked every one of those walls 1,000 times. And there's no door, Stanley. There's no door. There's just you and the button, and if you keep pressing it, I have no idea what will happen. I have no idea how long I'll be made to sit here. And more than anything else, I don't know how to stop you from pressing the button again. I can't control anything in this room, Stanley. I can't... Maradj csöndben. Oh, Stanley, you're back. You're back. Oh my goodness, I have someone to talk to again. Stanley, I think it's been a week. Egy hét. 2 weeks? Egy hét telt el, azt mondja. Egy hét telt el. Not a single person to speak with. And you'd think that that's just how it's always been, right? Virágtönkrement, szerintem akkor kicsit több idő telt el. Tehát mindig egyre több idő telik el, ahányszor megnyomunk a gombot. Ez mi ez a sárga cucc? Ez víz lenne? Vagy ez a fénye? Ez lehet, hogy egy fénye. It isn't the same at all. It isn't even a lámpa is elment, ott már csak egy lámpa van. Direkt egy csomó pofázást ugye beleraktak, hogy egy csomót pofázzon a narrátor, és hogy direkt skippelni kelljen a pofázást, vagy legalábbis gyanítom. Van egy olyan érzésem, hogy direkt ilyen nagyon sok szöveget raktak ide, hogy direkt nyomkodd a gombot minél több ideig. És egyre több és több idő telik el. Most már elég lesz. Teljesen sötét. Hello, it's you. You're here again. Welcome. I have had time to think about you and about us and about everything we've been through. I've had... Most már inkább csak nyomkodom. Többször. Na, ennyi? Kész, elment. Most már végre nem pofázik. Helyes. Végre nem pofázik. Elment a narrátor.
Helyes. És ilyenkor mi van? Semmi? Gondolom meg kell nyomni újra. Legalábbis gyanítom. Na, és már egyáltalán nem is pofázik. Gondolom, hogy idő eltelt, vagy nem tudom. Na, hát akkor megnyomom még egyszer, mert más nincs. Ez a tűzjelző? Akar lenni? Az csipog? Tűzjelző? Óra is megállt, megadta magát. De nincs semmi más, mással nem lehet interaktálni, most már ajtó sincs. Nem pofázik, most csipog a izé. But they didn't understand the game was never meant to be funny. It was meant to have a point. It was meant to speak to the human condition. But where are the jokes? Where are the jokes? They bemoaned, they screamed, they gnashed their teeth and said, entertain us. It wasn't enough. They had to leave a pathetic little thumbs down review and make all of their pitiful demands. But then, he's talking too much, they said. First... Elég sokat pofázik. Oké. És megint nem pofázik. Most már nem világít a tűzjelző. Most már nem világít a tűzjelző. Valami csöpög? Jaj, csöpög be a víz. Látod, hogy víz alatt vagyunk, vagy nem tudom, be fog törni a víz. De utána ott csöpög a víz. The end is never the end, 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 elborult lenni a dolog. is never the end, is never the end, is never the end, most ez beakadt ez a szöveg. is never the end, is never the end, is Na, egyre jobban itt csöpög a plafon, tehát gondolom ott víz van, vagy nem tudom, vagy konkrétan víz alatt vagyunk, fel se tudja, de hogy nagyon csöpög a víz. Gondolom egyszer csak be fog szakadni, nem? Egyszer csak el fogja önteni a víz, nem? Ezt a részt, vagy nem tudom, be fog ömleni a víz. Valami lesz. Jó, most nem pofázik. Aha, ja, beszakadt a izé. Ez ott a csillagoség? Ja, valami. És fehér pontokat, vagy nem? De ezt csak behalúzom, nem tudom. Sötétség van, teljesen. És nem lehet teljesen körbe menni most már. Leszakadt a plafon, meg egy leszakadt itt a fal. Szóval telik az idő. Kicsit az ilyen portál hangulatot idéz, vagy hogy mondjam. Ja, itt el lehet venni, itt el lehet slisszanni mellett. De várj, mi? Csak abból az irányból lehet átjönni ide. Ez érdekes. What? Erről az irányból nem tudok átmenni, viszont abból az irányból át tudok menni, ez érdekes. Kinyílt. De most itt se tudok át. De most mi? Oké, nem tudom. Lehet, hogy nem szabadna tudnom átvenni, csak ott átbugoltam. Jó, akkor nyomjuk meg, most se pofázik a narrátor. Most nappal van legalább. Vagy mi az, mert süt a nap. Fény van. Érdekes. Kíváncsi vagyok, mikor lesz vége ennek a résznek, vagy hogy mondjam. Mikor érünk el a konkrét befejezéshez. Oké. Aha. Jó sok idő eltelt, igen, most már itt kinőttek a növények. Aha. Természet betört, meg ott is ilyen fák, meg...
Mondom, egy csomó idő eltelt, legalábbis gyanítom. Nem tudom, hogy kimenni, nem lehet, ugye? Nem lehet ugrani, space nem lehet. Jó, hát akkor tovább, I guess. Ez ilyen homok, törmelék. Oké. Tovább. Valamikor csak leomlik annyira az épület, vagy nem tudom, valami. Mik ezek a hangok? Fú, nagyon megy át creepy-be. Mik ezek a hangok? Átmegy horrorba a játék. Ezért nem tudom, mi van a narrátorral, nagyon nem pofázik, nagyon nem beszél. Hát jó, akkor menjünk tovább. Ezt nézem, hogy hogyha így forgatom, akkor már what? Tehát, hogy így nem lehet, tehát, hogy nem oldalra viszi a fejét, hanem ilyen hülyén forgatja a fejét, vagy nem tudom, vagy mi? Ezt nem értem, vagy le van döntve? Ja igen, azt nézem, hogy... Ja, hogy meg van döntve konkrétan, tehát hogy arra felé lejt a pálya. Ezt jól értem, de itt most ki van nyílva. Már meg tudom nyomni? Nem tudom megnyomni még egyszer, ugye? De mondjuk lehet, hogy meg tudnám, de először ki kéne nézni kintre. Betövődött ez a lyuk, de ott ki van nyitva, és ott égbolt van, meg süt a nap. Sivatag. Sivatag közepén vagyunk? What the heck? Wow, na ezt azért már adom. Ez már new content. Ez már new content. Ami most itt történik. Ezt már adom. Ez már valami, és akkor most itt teljesen szabadon mehetek, amerre akarok. Amerre csak szeretnék. A végtelenségbe és tovább. Menjünk a nap fele. És a végtelenségig sétáltunk. Nem. És ennyi volt? Ez volt ez az ending? Vagy nem? De remélhetőleg csak ez volt, nem? Nem tudom, az a baj, igen, nem lehet mindig észrevenni, hogy na most akkor ez a folytatás, vagy sem. De lehet, hogy ez volt. All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. New content. De mi? De most miért van? Nem, akkor nincs vége. Jól látom, hogy nincs vége. Mert most másképp, most teljesen nyitva van az ajtó, és new content. Ja, hogy ez új content, tehát hogy új tartalom. Tehát, hogy nem simán új tartalom, hanem új tartalom. New content. Aha. De úgy mehetnénk ugye a sima részére, tehát az ajtóhoz, meg mit tudom én, de mehetnénk ide. Én ezt nézem, most ezt a new contentet, mert miért nem? Igaz, hogy még az eredetiben ugye nem fedeztem föl mindent, meg nem csináltam meg mindent, de... Ja. Tehát new content. És most már ilyen neon csővel jelezve van, vagy neon fénnyel. Wow, érdekes. Oh, good. You noticed my sign. Yes, I have something very exciting to show you. Igen, valami izgalmas, amit meg szeretném mutatni. Hát remélem, hogy nem olyan lesz, mint ami most volt eddig, és nem a sivatag közepén fogok felébredni, vagy ilyesmi. De reménykedek benne. Kíváncsi vagyok, hogy ebből mi lesz, de akkor ez még a folytatás, tehát nem egy új játékot kezdtünk, hanem ez még az előzőnek a folytatása. De az jó, az tetszik, ez már tényleg new content, ez már tetszik. Közben iszok egy kicsit.
Na. Ilyen szokásos, ami eddig is volt. You see, Stanley, I've been reflecting on the Stanley Parable and about how roundly disappointing this ultra deluxe version has turned out to be. The original Stanley Parable was a landmark, and any new content for it should live up to that legacy. So forget this ultra deluxe nonsense. I say we take it one step even further. Which is why I'm very proud to announce for the first time ever the Stanley Parable 2. Ez a Stanley Parable 2? The Stanley Parable 2? Tehát akkor nem Stanley Parable Deluxe, tehát hogy nem a Deluxe verzió, tehát hogy az a játéknak a neve, hogy Deluxe verzió, de viszont, hogy úgymond a játékon belül itt van a The Stanley Parable 2. Mondjuk lehet, hogy ez is csak ilyen kamu átverés, meg csak úgy a kiírás van ott, de kíváncsi vagyok, hogy mi lesz itt. The Stanley Parable 2. Yes, you see, isn't this far superior to a measly re-release with a few minor additions? Think of all the new territory we'll cover with a fully fledged sequel. An entirely new experience, built from the ground up. Why, there are so many possibilities. It could go in so many different directions. This is what fans have truly been asking for. Érdekes, kíváncsi vagyok. Hogy mit csináltak. Ezt adom. Azt mondja, testing 2 printers at the same time. 2 nyomtatót tesztelsz egy időben. Oké. Szóval, hogy ez így meg van bújtatva benne, hogy igazából nem is egy ilyen felújított, meg újra kiadás, tehát egy nem Stanley Parable Deluxe, hanem hogy ez konkrétan mondhatni bújtatva, meg így idézőjelesen ez a The Stanley Parable 2. Érdekes. 2. Na, kíváncsi vagyok, hogy itt mi lesz, mit fogunk alkotni. Azt mondja, Investor Showcase, The Stanley Parable 2. Calling it the Stanley Parable 2 is just so much catchier than Ultra Deluxe, don't you think? Ultra Deluxe? What does it even mean? But the Stanley Parable 2, now that's an artistic statement right there. It's future-oriented. It screams progress and innovation and long-term franchising potential. Oké. Ajtó. Lehet kell nyitni az ajtót, nem is kattog. És lehet rajta kattintani. 2, ilyen 2 vonalakat. Érdekes. Oké. Lehet az ajtókkal így. Ezzel lehet interaktálni. Ez mi lesz? Fotóz. Off-paint. Micsoda? Off-painting.tga. Oké. You say so. Itt nincs semmi. Ott kinyílik a üvegajtó. Igazándiból mehetünk is arra. Stanley Parable 2. Vagy 2. Azt mondja, new content is out. New content. Zárójelbe part 2 is in. El lett helyezve. Olds plus busted. New hotness. Cool red section of the chart. Boring section of the chart. Cool red section of the chart. They are back. 2 doors. The Stanley Parable 2. Ja, hogy visszatért a 2 ajtó, tehát hogy a választás. The 2 doors. Azaz. És a more TSP, nem tudom mi ez a TSP, az mit is jelent TSP, nem tudom. More TSP, better TSP. The color red, piros szín. 1, 2, win. Sequential, mindshare. Aha. Érdekes.
New mag. És minden izéről szól, a Stanley Parable 2-ről. Oké, érdekes. Ja, TSP, ja, hogy a TSP az, de Stanley Parable, more the Stanley Parable, better the Stanley Parable, aha. Oké. No. Oké. Ez a agynak a jobb féltekéje, most azt nem is tudom, hogy a féltekék közül melyik az, amelyik az egyik azt hiszem ugye a reálos tárgyak, a másik az humán tárgyak, vagy nem tudom, az egyik ugye a kreativitás, a másik meg így a logika, vagy nem tudom. Visszakeverve. A TSP2 logo ideas, tehát the Stanley Parable, ez egy logó ötletek, tehát hogy nézzen ki a The Stanley Parable 2-nek a logója. Van ez, ugye ez az alapverzió, de Stanley Parable 2, ez kicsit olyan, mint ugye a Mafia 2-nek, vagy nem tudom, kicsit úgy hasonlít hozzá, meg ilyen mint hogy kézírással lenne írva. És ja, hogy ez egy ilyen prezentációja, és akkor itt prezentálja, hogy milyen logók vannak. És akkor thanks for attending my meeting. Yeah. Érdekes, ja, itt ilyen előadást, vagy mi ez, ilyen prezentációt csináltak. Oké. Itt most arról szól, hogy ilyen maga az elkészítése, meg a létrejött a Stanley Parable 2-nek, hogyha jól értem. Hú, ezt most nagyon sokszor fogom kimondani. Nem tudom, hogy arra kéne menni. Nem is azt mondja a játék. Kár, hogy nincs Now to be clear, I választás. haven't quite nailed down what exactly the Stanley Parable 2 is going to be, but let's take a look at some of the features I've been developing for it. I figure that if I can loosely organize a handful of interesting concepts, that surely the game will sort of naturally spring up around them. It'll all work itself out. Game development is much more of a fuzzy magic than anything scientific or logical, really. Meeting plan. Break, pitch design number, chat 2 is eyes, ears, legs. Who took the red marker? Me. Okay. New feature-ök, tehát hogy még nem tudja teljesen a narrátor, hogy miről fog szólni, meg mi lesz benne, meg hogyan fog összeállni, hogyan rakja össze a Stanley Parable 2-t. De hogy vannak alapötletei, meg vannak új feature-öket akar belerakni. Na, kíváncsi vagyok, hogy milyen feature-ök lesznek. Taste the sequel. Aj, elszétűsz. Ez is egy akkora fricska, gondolom, az ilyen játék folytatásoknak, hogy általában van egy jó játék, tehát egy ilyen alapkoncepció, és az alapjáték jó lesz, és utána a franchise többi része, kiadnak utána egy csomó részt, vagy esetleg már rögtön a 2, tehát már a második része szar lesz a játéknak, de általában még mondjuk talán annyira nem, 2, meg harmadik része, meg ilyesmi, de hogy amennyivel több, tehát hogy egyre több részt adnak ki egy franchise-ból, annál rosszabb lesz, kevesebb lesz benne a kreativitás, meg ilyesmi. Úgyhogy ja. Gondolom arra reflektál, meg fricskázza, meg ilyesmi, meg ilyen kritika. Azt mondja, sequels, látod, sequels are good. Portal 2, Half-Life 2, Batman Arkham Asylum 2, azt nem tudom, azzal nem játszottam, de Portal 2 az ugye megvan, Half-Life 2 az megvan, igen. Divinity, Original Sin 2, Doom 2, Aladdin 2, Return of Jafar, Dark Souls 2, ne, és egy csomó, hát ugye ebből így hozzám a legközelebb áll, vagy nem tudom, vagy amit. Hát igen, amiben játszottam, és ez ugye a Portal 2, meg Half-Life 2 volt, úgyhogy a sequels are good, azaz. De, és ilyen utalások. 2, mindenhol 2, izomból 2. Azt mondja, this way to the show floor, valued investors. De erre nem is lehet elmenni, tehát hiába írja, vagy nem tudom, így nincs választási lehetőség. Szóval muszáj, hogy arra vegyek.
New features, új feature-ök, aha, és akkor itt kéne megnézni. New content, mi ez a busz? Miért van ide beállítva egy busz? Ez igen. Ide kéne, nem lehet ide beülni. New features, itt lesznek megmutatva az új feature-ök, kíváncsi vagyok. És egy busszal ide beparkoltak, az igen. Nek az Emán vizével. Busszal, no. Oké, na nézzük a új feature-öket, kíváncsi vagyok. Mik lesznek az új feature-ök. Expo Hall 2. Oké. Stanley Parable, ne, de a Isten annyira olyanokat raktak ide. Lezáródik, mert Here we is are. nem. Go on, try out some of the new features. Menjek előre, vagy menjek, nézzek körül, és próbáljam ki az új feature-öket. Ó, merch, van merch. Még ez egy QR kód is van, ne, szétmegyek. New content, part 2. Jó. Azt mondja, The Stanley Parable 2, mi az Resurrence Bucket? Ez az egyik új feature, meg ott egy csomó más nyelven ki van írva. Németül Nuovo, aztán az lenne az olasz, meg ott arabul ki van írva. Nem tudom, hogy ott még milyen nyelveken vannak kiírva. Tehát NEU az ugye az a német. Please. Azt mondja, please no screenshots. Please no screenshots, azt mondja. Ne screenshotolj, most ez komoly. Bro. És mi van, hogy a screenshotolok? Mi van, hogy a direct screenshotolok, ha? Akkor mi van? Azt mondja, the button that says the name of the player that is playing the game. Jump circle, infinite hole. Infinite hole. Végtelen lyuk. És az tényleg végtelen lyuk lesz, mert szétmegyek. Meg jump circle, az is ugye új feature, tehát van jump circle. Ez meg, hogyha ide megyek, azt mondja, hogy egy olyan gomb, ami kimondja a játékosnak a nevét, aki éppen játszik. Okay. Consistent quality with just the right amount of change. The new updated ray traced. Oh, screenshots, please. Azt mondja, red is the new orange. Aha. Ja, mert hogy ott minden ilyen narancssárga színnel volt. Ott jelölve, vagy mi az Isten. Wall new office. Ja, új office, új iroda. Azt mondja, the new update ray traced more of the same, but in a good way. Sequel to the ray tracing. Raktak be a ray tracinget. The Stanley Parable 2 exclusive. The button that says the name of the player that is playing the game. Na várj, itt el lehet menni, itt el lehet sunyulni más irányba. Epilógus. Ott van egy epilógus. Azt mondja, that's new. Oké. Nem lehet kinyitni? Nem lehet. Oké, kíváncsi vagyok. Ez is érdekes, meg úgy, ja, érdekesen néz ki. Hear your name in the game. Na kíváncsi vagyok. Kíváncsi vagyok, hogy ki mondja. For the Stanley Parable 2, I asked myself, what do players really want? And of course, the first and most obvious answer is that they want to be individually recognized and validated as people. So with that in mind, my first addition to the game is this button which speaks the name of the person playing the game. Isn't that wonderful? Na, tehát, hogy elgondolkozott rajta a narrátor, hogy mi az, amit annyira akarnak, mi az az első dolog, amit annyira akarnának a játékosok, és akkor rájött, hogy hát, hogy legyenek észrevéve, felismerve, vagy mi az a játékosok, és ezt úgy érheti el, hogyha ki van mondva a nevük. Azt mondja, road to the perfect button.
Tehát ez a út a tökéletes gombhoz, és akkor ott van egy too big, tehát ez túl nagy, too small, nagyon kicsi, ez pedig just right, tehát pont tökéletes, pont jó gomb. Nem mint hogy eddig az alap első Stanley Parable-ben is nem az összes gomb ugyanakkora lett volna, mint ami ott van, tehát hogy ugyanakkor a gombot használt. Azt mondja, name, everyone's got one, mindenkinek van egy neve. Hear yours today, halld a tiédet ma. Azt mondja, úgy, érdekes. Tovább menni. Azt mondja, the button that says the name of the player that is playing the game. Try it here. Jim. Sorry, Jim. I should have clarified. Right now, the button only says the name Jim. But of course, in the final game, this button will say your name, whatever name that is. Here, let's have you role-play as Jim to really simulate the full experience of this feature. Just play along. I promise you'll love it. Okay, here we go. Let's take a deep breath, clear your mind, forget whoever you are, and simply become a person named Jim. I want you to imagine yourself living as Jim, sleeping and waking as Jim, falling in love and being heartbroken as Jim, seizing all of the world's possibilities as Jim, and as Jim watching your dreams crumble into dust. Do you feel it deeply? Are you really, truly Jim right now? If so, then please step forward and press the button. Tehát, hogy ez a gomb, ez még ugye fejlesztés alatt van, és hogy ez a gomb bármikor megnyomod, akkor csak azt mondja ki, hogy Jim. Tehát, hogy ezt az egyet mondja, hogy Jim. És mondja a narrátor, hogy próbáljunk egy Jim bőrébe bújni, mármint, hogy próbáljuk azt képzelni, hogy mi vagyunk Jim, és akkor majd jó érzés lesz, meg mit tudom én. De azt mondta, hogy megígéri, hogy majd a final game-be, tehát a végleges játékba majd a ténylegesen az igazi nevét fogja a játékosnak kimondani, és nem azt, hogy Jim. Jim. Yes, you see, what a thrill, what a rush. That was Azt a you. mindenit. Micsoda The button feature. described you. Do it again, do it again. Do it again, do it again. Jim. Micsoda It hits feature. even harder the second time. If this were the only new feature in the Stanley Parable 2, it would still be worth the money. Let's take a break from the Jim button. I'm too emotionally drained from all of this personal validation. Azt mondja a narrátor, hogyha ez lenne az egyetlen új content a Stanley Parable 2-ben, még akkor is megérni a pénzt. Még akkor is megérné megvenni a játékot, a Stanley Parable 2-t, hogyha ez lenne az egyetlen egy új feature. Azt mondta, hogy most egy kicsit hagyjuk a gombot, de hát nincs más. Whoa there, cowboy. Sometimes a person can be too much Jim. Jim. I'm putting the Jim button away. Otherwise, soon you'll start to lose all sense of who you actually are. Jim. És keresztül viszi a padlón, hey. Oké. És akkor most mi legyen? Ja, hogy ki kell menni. Oké, ja, hogy kinyíltak az ajtók. Hát oké. Tehát egy gomb, ami azt ígérték, hogy a nevünket mondja ki, de közben egyelőre még csak annyit mond ki, hogy Jim. Oké. If you say so. I suppose I could allow only people named Jim to play the Stanley Parable 2. That would actually save me the work of finishing this feature. Ne, azt mondja a narrátor, hogy lehet, hogy azt kéne csinálnom inkább, hogy csak a Jim nevű emberek játszhatják a Stanley Parable 2-t, és akkor nem kell befejezni ezt a feature-t, és akkor úgymond egy csomó időt, meg energiát spórolna saját magának, és akkor nem kell befejezni. És akkor ugye csak Jim nevű emberek játszák, és akkor ez a gomb tényleg kimondja a Jimnek a nevét, és akkor boldogok lennének, érdekes. Office decorations, the Stanley Parable Resurrence bucket. Oké. Hát, hogy ezt a bucketot nézd, nem. Először ide jövök. Itt van a Jump Circle is, meg Infinite Hall. Ez ilyen free, new plus easy achievement. I can't believe it's that simple. It just works. Get it here. Aha, itt van egy új achievement. És fogadjunk, hogy ebben is az lesz, hogy csak úgy odamész,
És akkor így mondja majd a narrátor, hogy nem gondoltad, hogy az achievementet csak megkapod úgy, hogy bemész oda, meg minden, és akkor kész, ingyen megkapod az achievementet. Hanem valami plusz dolgot is kell csinálnod, de itt azt ígérik, hogy itt kapsz új achievementet, hogyha ide bemész. Stanley Parable 2. Collectibles, gyűjtemények, aha. Ez lenne Stanley? Ez egy bából Stanley? Collectibles. Föl lehet menni. Exit. Ja, hogy ez a exit? Aha. Jump circle, na várjál, hol a jump circle? You are here. Lower level. Jump circle. Can you find them? Can you find them? Ez egy fekete lyuk lenne, vagy mi az Isten? Ja, ez a végtelen lyuk, vagy mi az Isten? Ez egy fekete lyuk lenne konkrétan, vagy mi az Isten? Mi történik? Can you find them? Can you find them? Lehet, hogy abba beledöglünk, vagy nem tudom. Jump Circle-hoz akarnék menni vele, itt nem teljesen értem, hogy... Ja, itt van, nem. Infinite Hall. De mi? Nem az lenne az Infinite Hall? What? Ez tökre úgy nézett ki. Nem várjam el. Infinite Hall arra. Free Achievement egyenesen. Collectibles. Ja, hogy ezért van itt Collectibles, hogy can you find them all? What? Ez nekem ilyen nagyon gyanús, hogy ez valahova átvisz, meg elteleportál, vagy nem tudom. Nekem Jump Circle kéne, csak... Ja, várj, ez lenne az? Lehet, hogy ez az. Ez az? Ja, itt van. New content. Let's bring the jump circle back for Stanley Parable 2 as well. It's a... Oh, wait. You already spent all your jumps the first time we saw the jump circle. Aha. Oh well. Ja, és I megjegyezte. suppose it can just be a nice decorative piece then. Aha, hogy ez csak egy dekoratív izé. Akkor ezek szerint megjegyezte a játék, hogy a Jump Circle-nél, mikor először találkoztam a Jump Circle-en, mennyit ugrottam, hogy elhasználtam az összes ugrásomat, és megjegyezte a játék, hogy nullára levittem, elhasználtam, és akkor emiatt itt most nem tudok ugrani, gondolom, itt is tudnék ugrani, hogyha maradt volna még, hogyha nem használtam volna el az összeset. Legalábbis gyanítom. Kíváncsi vagyok. Mondjuk, hogyha hagytam volna 5-öt, akkor itt most tényleg 5 lenne-e még. De azt mondja a narrátor, hogy mivel elhasználtam az összes jumpot, az összes ugrást, azért hát akkor azt hagyjuk meg csak ilyen dekoratív elemnek. Szóval ez csak ilyen dekoráció lesz, és nem lesz egy konkrét feature, mármint hogy nem lehet majd ugrálni a játékban. Hát ez szívás, oké. Infinite Hall. Ezt csak így megnézzük, hogy itt mi fog történni, vagy mi van itt. No screenshot. És ez nem tudom, hogy... Ez annak ott van a túloldalán, hogy ez bejövök ide, nem értem. Okay, I'll be honest, I haven't yet decided on this one. I think that in the new version, the office could use a bit of decoration, like balloons. But I'm undecided on Get Well Someday and Happy 12th Birthday. Which would you go with? Get Well Someday. Happy 12th birthday. Stepniece. Stanley Parable 2. Aha, és hogy melyiket válasszuk. Aha, tehát egy szeretne dekorációnak ilyen lufikat a Stanley Parable 2-vel. Ez a Get Well Someday, ez ugye ez a gyógyulj meg, vagy jobbulást, vagy nem tudom. Mikor lenni, az pedig ugye ez a boldog 12. születésnapot, stepniece, az mi is a niece, az, ezt most nem tudom, hogy ez most a lány vagy fiú, na mindegy, de hogy ez a unokaöcs, vagy unokahúg, vagy nem tudom, ja. Ráadásul mostól, na mindegy. És ezt mondjuk no screenshots, kivalték, hogy no screenshots. És mi van, hogyha csinálok? Csak azért is csinálok. Na? Én komolyan csináltam screenshotot. Csak azért is csinálok screenshotot. Most akkor én komolyan.
Nem tudom, hogy érzékelje, vagy erről, hogyha csinálok. Kíváncsi voltam, hogy ez beszól ért a narrátor. Na jó, válaszunk akkor Luffy-t, hát nem tudom, legyen ez a... Hát ez színesebb, úgy színre jobb, de... Hát, nem tudom, legyen ez a Get Well Sunday. Egyik se jó amúgy. You know, sometimes when you solicit another person's opinion, it makes you realize that you knew which one you actually really wanted all along. Happy 12th birthday, step-niece, it is. Or actually, maybe I should have gone with... No, I've made my decision, we're moving on. Come now, you've already made your choice. It's true that you chose badly, but we all have to move on from our mistakes. Direkt a másikat rakta oda, tehát amit választottál, annak az ellenkezőjét rakja ide, tehát direkt mondja, hogy jaj, rosszat választottál, aha, és akkor így fognak kinézni, aha. De a dekoráció így fognak kinézni. Nem nagyon interaktál azzal, hogy ez no screenshots, please no screenshots. Nem nagyon érdekelte. Na jó, nézzük meg a Infinite volt, nem tudom most így, vagy menjünk be, bemegyek az achievement-tel, nem értne. Én bemegyek először az achievement-ért. Ezt mondja, free achievement, get yours right now. Pull the lever, receive your new achievement, no more steps. It just works, get yours right now. Miért érzem úgy, hogy egy átverés? Ez az achievement? Miért érzem úgy, hogy le fog csukódni ez az ajtó? Now here's something special. You remember that broken test achievement that got left in the game on accident? Well, I'm developing a technology to simply give you the achievement. Yes. You see, you'll come to this lever, and when you pull it, the achievement will be given to you. It's as simple as that. Aha. Test achievement, unachieved, aha. Test achievement, ja ugye van az a test achievement, és akkor meghúzzuk a kart, akkor megkapom a test achievementet. Okay, perhaps I should have clarified. This is technology that will exist. Right now, the achievement is still fully broken. I'm not a wizard, Stanley, but I guarantee it will be fixed in the sequel to at last satisfy the hordes of ravenous fans all over the world who have been uproariously demanding this feature. Gamers, we hear you, and I promise it will happen. Tehát megígérik. Tehát, hogy egyelőre még nem működik ez a feature, tehát nem tudod megszerezni azt az achievementet, ezt a test achievementet, mert nem működik, aha. Ez a gép, nem lehet meghúzni a kart. Nem lehet valahogy ki játszani, vagy valamit susmusolni, itt alkotni. Vagy mégis meg lehessen. Lehet, hogy 50-ször kell meghúzni, vagy ilyesmi, lehet, hogy valami bújtatott valami van. Pedig milyen jó lenne megszerezni ezt az achievement. Valahogy biztos meg lehet amúgy szerezni, én gyanítom. Van valami trükkje, valami bújtatott módszer, hogy megszerezni ezt az achievementet. Van egy olyan érzésem. De azt mondta a narrátor, hogy egyelőre ugye el van romolva, és tényleg nem lehet megszerezni. Jó. Oké. I guess. Berettem.
Itt valami kicsit így glitch-el. Itt meg mi van? Semmi? Ja. Annyira sötét van. Hát jó. Gondolom. What else? What other exhibits haven't we seen yet? Ez az Infinite volt? Várjál, nem az Infinite volt. Várjál, megnézzük ezt a vödröt. Resurance, az nem tudom, hogy mi ez a Resurance, most így hirtelen nem tudom mi ez a szó, de majd úgyis itt kiderül. Resurance. A common Valami complaint of the Stanley vödör. Parable was that it was confusing and paradoxical, that it engendered a chaotic sense of reckless despair in those who played it. Well, I'm happy to say that after much consideration, I've engineered a clever solution to this fundamental problem with the game. It's the Stanley Parable Reassurance Bucket. You see, Stanley, Your anytime you're reassurance, holding the Moshe. bucket, a sense of calm and ease will fill your mind and your heart. It's true. As long as you hold on to the bucket, the many disorienting contradictions of the Stanley Parable will feel perfectly normal and perhaps even comforting. You may even come to long for the gentle embrace of jarring cognitive dissonance while the bucket is in your arms. And to be honest, it's a much more convenient solution for me than actually redesigning the game to be less uncomfortable. Can you imagine what a pain in the ass that would be? Yes, the bucket is the perfect solution. Come on, give it a try. Okay. Hogy derék. Can you feel it? The glow of comfort, even in the face of crushing despair, must already be sweeping through your body. And in fact, can I say that I do believe the bucket lends you an air of charisma as well? I think that just holding it has made you the slightest bit more attractive as a person. The benefits of the bucket seem to go on, don't they? All this and more await you in the Stanley Parable 2. De jó. Tehát, hogy azt mondja, hogy ez a reassurance, bucket vödör, tehát, hogy ezt arra találta ki, hogy ez arra jó, hogy ugye van egy csomó paradoxon a játékban, meg egy csomó furcsa dolog, ami miatt így kellemetlenül érzed magad, meg ilyesmi, és hogy ez a vödör úgymond azokat gátolja, meg az ilyen paradox dolgokat, meg a furcsa, kényelmetlen dolgokat, és ettől jobban érzed magad. És ezt mondta is a narrátor, hogy ez sokkal olcsóbb és jobb megoldás, mint hogyha mondjuk újra dizájnolná az egész játékot teljesen. És hogy ezzel így jobban jár, mert így olcsóbban kijön, meg könnyebben, meg gyorsabban megoldja a dolgot. De vagy ez csak ilyen kamu, tehát ez csak egy sima egyszerű vödör, és csak elnevezte annak ilyen reassurance izének. Does anyone give out awards for most enjoyable bucket in a video game? That really should be an award if it isn't already. Ja, hogy ezért ilyen díjat akar. Hogy ez a legélvezhetőbb vödör a játékban. Na jó, nem tudom, benézek ide. Can you find them all? Ez a Collectibles, vagy ezért nézzük meg Infinite Hall. Hogy abba bele lehet. Itt won't end. Hogy ebbe bele lehet ugrani? Tényleg Infinite? Nem tudom, nézzünk be ide akkor. Collect them all. Collectibles. Now it's a real video game. In the Stanley Parable 2, you'll run around gathering up these miniature Stanley figurines. And what's truly innovative is that there will be no reward for collecting all of them. I don't want to stifle the intrinsic joy of watching a number go up. You simply collect all of them, and then you move the hell on with your unremarkable life. Aha, de sötét van. Tehát összegyűjtünk ilyen Stanley figurákat, és hogy az lesz a különbség a többi játékhoz képest, hogy itt semmilyen jutalom nincs reward, hogyha összegyűjted az összes Stanley figurát. Oké. Előre kéne sétálni? És
És azt nézem, hogy megyünk előre? Megyünk előre, oké. Aha. Eléggé creepy. De jó. 1/6. De jó. Most így kijöttünk. What? És ennyi? Kijöttünk. És kész. Vége. Kirakott ide. Ok. God, it really is the worst when you collect everything in a video game and then they give you a big fancy reward for it. Absolutely tragic. Aha, gondolom akkor most így, mielőtt így itt járkálunk, meg ilyenek, gondolom tudunk ilyen figurákat összeszedni, gyűjtögetni. És akkor 1/6. Eddig. Oké. És most megyünk egy vödörre, de jó, hogy itt mocorogott vödör a kezünkben. Wow, fenomenális. Na nézzük, Infinite Hall. Time per deaths. Time like infinity. All like infinity. Distant future. Distant space-time. Distant space-time. Distant past. What? Time deeper. Érdekes grafikon. Aha. Ring, surrounding area, depth infinity. Infinity. Whole entrance. Mi az Isten történik? Educational use only. Azt mondja, the whole... Mi? Whole ypsilon, mole ypsilon, mi? Holy moly, az akar lenni, holy moly. How deep can you... Mi? How deep can we dig? Milyen mélyre tudunk ásni? Oké. Most itt tényleg a végtelenségig fogunk esni Stanley, benne. here's an idea that I'm truly fond of. It's never been done before in a video game. This is in fact a hole that you can fall down forever. That's right. Infinite falling. You can fall until the end of time if you like. A stunning leap forward for video games as a medium. Végtelenségig tudsz benne esni. Ez egy olyan lyuk. Wow. Micsoda találmány. Nem van zárva, de mondjuk ott van egy ajtó. Érdekes. Oké. Gondolom valahogy azért majd ki fog tudni belőle szedni a narrátor, vagy nem tudom, hogy kiszed belőle. Ki teleportálunk, vagy nem tudom, vagy ilyesmi, oké. Gondolom bele kéne ugrani. Az így a terv. Oké. Na go. Csukja az ajtót? Csukja be? Akkor ugorjunk bele? Hú, de sötét. Akkor ugrás. You see, isn't it wonderful? One of my more ingenious concoctions, if I do say so. Now then, since you've gotten to see the infinite hole, you can press the teleport button to pop back up to the top, and we can continue onward. G betű. Now, I don't mean to be a bummer, but I do recommend you use the teleport button to go back to the top. Maybe do it on the sooner rather than later spectrum of things. De miért? Kicsit zuhanjunk még, mert nem? Zuhanhatunk Okay, egész. Stanley, I don't know quite how to say this tactfully, but it's possible that I slightly exaggerated the infinite nature of the hole. Is it a very, very deep hole? To be certain it is. It's an extremely deep hole. I don't want anyone to say that it isn't an astonishingly deep hole. It is. Is it infinite?
Well, that sort of depends on your definition of infinity. From one perspective, the infinite is merely philosophical in nature. It's more of a... Na, van vége. Well, good Halló. for you. You found the bottom of the hole. You Oh. found me out, Stanley. I'm a liar Van and a vége. cheat, and you're Hoppá, so hoppá. clever. Look, I think the issue here is just that you're unusually fascinated by falling. What normal person actually wants to fall infinitely? I figured the hole was as deep as anyone would actually need. Don't you put this on me. Maybe you're the problem. Look, things got a little heated there. I think we both said some things we didn't mean. Why don't we just put all this behind us and agree to just call the hole mostly infinite? Mostly infinite, azt mondja. Then go ahead and press the Majdnem teleport végtelen. button to warp up to the top of the hole and we can move on. I'll just be up here when you're ready. És akkor a G-vel föl lehet menni. Úgyhogy semmi. Semmivel se lehet interaktálni. És akkor vissza lehet venni. Hát akkor mégse végtelen a lyuk. Hát, ezt megszívta. Gyanítottam, hogy valami lesz, hogy nem végtelen, vagy ilyesmi. Vagy egy bizonyos idő eltelik, és azért valamit csinál. Azt mondja, every pause button is a Roman numeral 2, tehát hogy a római szám szerint minden pause, vagy ilyen megállító gomb, az a római 2-es szám. Azt mondja, just the two of us, we can make it if we try, just the two of us, just the two of us, just the two of us. Building castles in the sky, just the two of us, and you and I. Okay. Wow. És egy csomó cigi. Okay, szóval nem végtelen. Great. Életű. Now, I'm very excited to show you even more of my ideas for the sequel. És mi, hogyha még egyszer leugrok? Kíváncsi vagyok, hogy akkor történik-e valami. Mi, hogyha még egyszer leugrok az aljára? Oh, for heaven... You see, I was right. The problem is you. The problem is that you like holes too much. Not normal. A normal Szereted a lyukakat, person gets túlságosan that infinite szereted a hole right there, lyukakat. goes on forever till the end of time. Don't need És to ez see nem it all, but normális. not you. Oh, no, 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 no. You have a weird sort of... Oh. Did the hole seem even shorter to you this time? I couldn't help but feel like you spent a little less time in there than you did before. I mean, admittedly, rövidebb I volt a didn't lyuk. make an infinite hole, but I didn't think it was that not infinite. Well, I suppose once again there's nothing to do here. If you decide you've had enough of the hole, you can hit the teleport button and come join me up above. Okay. Had enough? I'm positively thrilled. De még egyszer I leugrok. really do have so much more to show you and to talk about, and I've had enough of the hole for a lifetime. Ne, leugrok még egyszer. Gosh, how could I have guessed? You're back in the hole. If this starts to become a thing where... Wow. Egyre rövidebb a lyuk. I'm starting to become extremely certain that the hole is not only not infinite, but that it's growing steadily less and less infinite. I suspect that I'm starting to hit the point where it's no longer feasible to call the hole infinitely deep, even by the lax overall standards for accountability and marketing. What's going on here? Stanley, I have no explanation for the uncertain nature of the hole's length. Here, let's try something. Let's pop back up to the top, and we'll see if it gets any shorter. Jó, menjünk vissza. Well, there it is. Shame of my lies. How is this still appealing to you? I know you're obsessed with holes, but at this depth, Jaj, most így I just kihagytam can't egy see kis this scratching the szöveget. itch. Most így átugrottam, mivel Who am I to beleugrottam. judge? Nem mindegy. You just do whatever it is you're here to do and hit the teleport button when you're ready to move on. Na, és akkor így meglepődött, hogy mi, még ennek is örülsz, ebbe is beleugrottál. Oké. Megnyomtam a gépet. Is the, teleport button not working? Nem működik. You sure? Well, I mean, I really don't have an explanation. It was working just a moment ago. Try it again. Nem működik. Gépet, nem működik. Still nothing? Well, I suppose
I suppose there is one thing I can do to fix this. I'm out. Goodbye, Stanley. You couldn't bear to be away from the hole, and now you'll get more time with it than you could ever have asked for. It's a win for everyone. You get to be with the hole, I get to do literally anything else. Take care, Stanley. I hope you and the hole have a wonderful rest of eternity together. És itt vagy. És ebbe így beleragadtam. Ne, és innen már nem tudunk kiteleportálni, de rossz. Oh boy. Mi ez a hang? Hello? Excuse me? És ennyi? És kész? És tényleg itt maradunk? Örökre? What? És ha megint G-betűt nyomok? Ja, hogy sokszor megnyomom a G-betűt. Micsoda? Egyre lejjebb megy. What? Hello? Excuse me? Hello. Az a baj, hogy egy kis szöveget kihagytam, mert hogy amikor fölteleportáltam, még azelőtt most, hogy beugrottam volna a lyukba, ebbe a kis lyukba, vagy kis mélyedésbe, vagy hogy mondjam. Még azelőtt elkezdett beszélni, és ott lett volna egy sorszöveg, gondolom, vagy egy adagszöveg, lett volna egy monológia a narrátornak, csak mivel rögtön beleugrottam a lyukba, ezért az újabb, az utána lévő monológ, az utána lévő beszéd indult el. Szóval, hogy azt kihagyta, azért most egy kicsit kár, de hát most ez van. De nézzük, hogy ez hogyan folytatódik, most ez így lecsökken. Érdekes zene, szépen megyünk le. Wow. Oké. Kíváncsi vagyok, ebből mi lesz. Have changed your perspective. What? Lehet változtatni a nézetet? És így néz ki a Stanley. Kívülről látszódik a Stanley. Meg ott van a vödör. Azt a mindenit. Milyen feje van Stanley. Mi az? Perception? Mi az a perception? Milyen zenék vannak? Mi az Isten történik? Change your reality. Your reality. What the heck? Mi történik? A realitást meg lehet változtatni. What the heck? Remélem ezek nem copyrightozom. Change yourself. Magamat változtatom? What the heck? Mi történik? Mi az Isten? Te jó. Hát ez mi történik? Error. Stanley? Stanley! Stanley! Oh, good, you're awake. It seems you had sort of dozed off there, drifting away into dreamland. But we can't have that, Stanley, because this hole is just so darn fascinating that I want you to be wide awake for every second of it. You don't want to miss a single moment. So how about if I just pop in from time to time and wake you up to keep you really, truly focused on the hole? From the looks of things, you and I will have many, many years here in this hole, and I'm looking forward to all of them. Stay alert, Stanley. I'll be back. Toodlepip. What? Szóval ezt csak így beképzelt? De most megint újraindul. Tehát egy... Aha. Na most meg mi van? Hát ez érdekes volt, mondjuk. Aha.
Tehát ide kerültünk az elejére. Here we are. Go on, try out some of the new features. És azt nem tudom, hogy teljesen újraindult-e, vagy csak így részben. Vagy csak visszateleportált a narrátor. Na jó, elugrok egyet mosdóba, aztán folytatom. Na mindjárt jövök. Na, itt vagyok. Akkor, de igazán de mindenhol voltam, nem? Hanem az összes részen voltam. Ugrásom még mindig nincs. Mi van, hogyha visszamegyek oda? Az Infinite Hallhoz. Akkor mi történik? Akkor mi van? Kíváncsi vagyok, hogy hol lesznek ilyen figurák. Ja, be van zárva az ajtó. Be van zárva az ajtó, és ezzel nem tudok oda menni. És nem tudok megint beszorulni. Oké. Oké, logikus. Hát ez érdekes volt ez a rész, amik ott történtek, amit ott behalusztunk, elvileg behalusztunk. Megnézem még egyszer ezt, nem tudom, hát ha vissza kell menni. Hát ha meg lehet húzni, vagy nem tudom. Mégiscsak. Ahogy ki lehet nyomni, vagy nem tudom, bugoltatni, vagy valami, vagy nem konkrétan kibagoltatni, de hogy valami titkos, mikkentyű titkos mozdulat nincs, vagy titkos gomba, amit megnyomsz, és akkor mégis jó lesz. Vagy sokszor kell rányomni.
Ez olyan, mint hogy ez egy ilyen gomb lenne, megnyomható van neked. Akkor nem. Látszám, hogy se. Valahogy be lehet jönni. Számítógépen. Hát, hogy van valami titkos módszer, hogy mégiscsak meg lehet ezt szerezni, ezt a achievementet, vagy nem tudom. Fene tudja. Na jó, és akkor talán, hát most már csak az exit maradt igazándiból, ugye, hogyha jól láttam. De hogyha még egyszer bemegyünk, igazándiból semmi se történik. Ja, fel van díszítve. Jó, oké. Akkor igazándiból már csak az exit maradt. Ha jól értem. You heard the gym. Me? You heard the gym in the game. Exclusive, the button that says gym. Jó, most már így át van írva, hogy a gomb, ami azt mondja, hogy gym. Oké. Okay. Azt mondja, the baby is all grown up. Bankruptcy. Ja, ugye volt az azért, hogy a baby, és akkor a gombot megnyomod, hogy távol kell tartani a tűztől. Aha. Hey. Másik nincs, hogy itt van valami, azt mondja, jump circle, az 5-ös this map, Q free achievement. Igen. Ott is voltunk, Q betűnél. B, the button that says the name of the player that is playing the game. Mármint úgy érted, hogy a gomba, ami azt mondja, hogy Jim. Z a merch. Hashtag settings. Which is a settings world champion. What? Hashtag. Ez a merch-el szemben van. Settings world champion. B a négyzetem. Stanley Parable reassurance bucket. Office decorations, igen. Epilóg. Igen, azt még nem néztem meg az epilógus, de mondjuk ezt... Jó, de valahogy ott föl is lehet menni. Epilógus. Van epilógus, igen. Oké. Collectibles Infinite Hall. E betű exit. Igen, fel az exit. Az epilógust, ezt mindenképp meg kell nézni, de ezt ezért se láttam, ez a Settings World Champion. Az itt van? Ez. Ez. Mi? 0344. Ez lenne az? Vagy ez jelzi azt? Ezt nem teljesen értem. Settings World Champion.
Vertipszer, nem. No. Aztán, hogy a settingsbe kell valamit állítani, de ez itt nem teljesen értem. Ez most mire utalott, mi történik? Nem lehet kinyitni. Tehát ez a settings workshop, ez nem tudom, azt nem értem, hogy ez mire utal, vagy ez mi akar lenni. Settings World Champion. Itt, elvileg itt kéne, hogy legyen, vagy ez lenne ez a kép. Mindegy, ezt nem teljesen értem, oké. Mindegy, az epilógust, ezt még nézzük meg ott fönt. Ugye ott is van egy lépcső a másik oldalról, de nem tudom, menjünk be innen. Várjál. Várj, miért lehet erre menni? What? Itt van, Settings World Champion, aha, ja, hogy akkor ez az. Ez erre gondolt, oké. Akkor nézzük meg az epilógust. That's new, azt mondja, that's new. Epilógus. Nézzük. Nem történik semmi. Csak egy ilyen kiírás. An epilogue would be fun, wouldn't it, Stanley? Yes, it will go at the end of the, well, we'll figure that out later. Oké. Később kitaláljuk, I guess. Biztos. Ezt a World Champion-t, ezt megnézem. Nem megyek az Exithez. Nézzük akkor meg, hogy az micsoda. World Champion beállítások? Tehát, hogy az akar lenni? Tehát, hogyha így nagyon szabadon fordítom. Tehát Settings World Champion. Világbajnok beállítások. Nem lehet ide bemenni? Halló? Excuse me. Nem lehet bemenni, nem lehet kinyitni az ajtót. Ez viszont szomorú, ennek nem örülök. Ez kicsit így illúzió romboló. De hát nyomkodom. E betűvel is, kattintással is nem lehet kinyitni. Nem engedi. Akkor az csak így dísznek van, vagy nem tudom, de nem lehet sehogy se, nem engedi. G betű, Settingsbe kéne. Nem hiszem, hogy bele kéne nyúlni. Unended walking. Oké. Akkor az nem tudom, hogy mire jó, vagy mit kéne azzal csinálni, hogy jutok be oda, hogy nyitom ki, nem lehet kinyitni. Hát akkor nem marad más, mint hogy a exit. Ez az exitre kéne menni. I guess. Jobb ötletem hirtelen nincs. Ott van még ajtó, az mondjuk érdekes, hogy aminek raktak ajtót. De jó. Na, exit. Itt meg ide nem lehet elmenni. Nem lehet elsúnyizni. Jó, hát akkor már csak az exit maradt. Minden más megnéztem. Elvileg. Na nézzük. Szóval valami. Csak egy nagy tátongójuk. Direkt nem lehet lenézni. All right, have you seen everything you wanted to? Ready to move on now? Aha. Miért van itt egy táska? Egy random táska. Oké, jó.
Ha csak nem, de nem hiszem, nem tudok oda átmenni sehogy se. Mindegy, hogyha valami kimaradt, akkor kimaradt, majd újra játszom, meg újra megpróbálom itt megcsinálni dolgokat. Ha úgy van. Erre se lehet jönni? Oké. Yes, please no screenshots. Okay. So, Stanley, what do you think? Do you like all of the new features? Yes, I know it's not exactly clear yet how exactly these features will come together as one single coherent video game, but I can feel it in my soul. It's going to work. There's definitely a good game in there somewhere. Say, let's do an experiment. I'll arrange these new features together and we'll see whether or not it coheres into a meaningful gameplay experience. Hogy összekovácsolják egybe? Összekovácsolja egybe? Are you ready? Ezt az összes új Here it is. feature. I give you the Stanley Parable 2. Aha, és ott van az achievement, és ott a kar. Ott a Well, dekoráció. I mean, there's potential here, right? It's sort of... Okay, never mind. Aha, meg ott a Let me lyuk, do a different a arrangement. végtelen lyuk. Ne, Okay, yes, tudtam this is rendesen much megnézni. better. I feel good about this. Here we go. Version 2. Who am I kidding, Stanley? This isn't a coherent video game at all. It's a lot of gags. Jump circle. And I do very Ja, much enjoy mindent így creating egybe gags, rakott. but they don't add up to Meg anything. ott a vödör. I wanted more than anything to create a sequel that would capture all the magic of the first game. I wanted fans to love it. No matter how good these gags are, they won't stand on their own. They would need the structure and the gameplay of the original. Wait, maybe that's it. I can take the original Stanley Parable and simply, well, Ja, ott a insert a szobánk. few of my new features into it. Tastefully, of course. With respect. With care for the vision and integrity of the original game. Would it possibly work? I suppose it could. But it would need a really, really tremendous title screen. A title screen that says with bold and uncompromising conviction, "This is the Stanley Parable 2. Let me see if I can whip something up. All right, perfect. Go ahead. Take a look. Nem mondod! És kaptunk egy ilyen menüt. The Stanley Parable 2. Begin the game. Ne! És új menü. És kaptunk így egy új menüt, és akkor lehet settings, field of view, ezt megtartotta ezeket. És akkor mi a máshogy néz ki a menü? Ez durva, ezt adom. Ezt így csinálták meg. És akkor új menü. Jó, de ez ugye mondhatni játék a játékon belül, tehát ez úgy lett megcsinálva. Aha. És akkor begin the game. Oké. Tehát el tudjuk kezdeni a játékot. Stanley Parable 2. És akkor így már mozog, meg van hajlítva a tír. Hogyha jó végig történik itt. Na kíváncsi vagyok ebben mi lesz. Begin the game. Na kezdjük el. És azt mondja, hogy az összes feature-t belerakja magába a Stanley Parable 1-be. This is the story of a man named Stanley. Na nézzük. Na ezt most megnézem. Stanley worked for a company in a big És building where ott he a was dekoráció, employee ott a number dekoráció, ott vannak a lufi. 427. Employee number 427's job was simple. He sat at his desk in room 427 and he pushed buttons on a keyboard. Orders came to him through a monitor on his desk, telling him what buttons to push, how long to push them, and in what order. This is what employee 427 did every day of every month of every year. And although others might have considered it soul-rending, Stanley relished every moment that the orders came in, as though he had been made exactly for this job. And Stanley was happy. Stanley boldog volt, oké, ez And then ugyanaz a one day, kezdés something volt. very peculiar happened. The Stanley Parable Something 2. that would forever change Stanley. Something he would never quite forget. He had been at his desk for nearly an hour when he realized that not one single order had arrived on the monitor for him to follow. No one had showed up to give him instructions, dekoráció. call a meeting, or even Okay. say hi. Never in all his years at the company had this happened, this complete isolation.
something was very clearly wrong. Shocked, frozen solid, Stanley found himself unable to move for the longest time. But as he came to his wits and regained his senses, he got up from his desk and stepped out of his office. Okay. Jó, ez a dekoráció már látszódik. Dekoráció már azért az látszódik, mert itt vannak a lufik. All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. No matter how hard Stanley looked, he couldn't find a trace of his co-worker. Kíváncsi vagyok, hogy itt is működik az, hogy ugye rányomkodunk a 430-as ezért. Nem, itt most nem. Oh, please. Are you really just doing this for the achievement? Jó, Click a door 5 times. Is that all that you think an achievement is worth? No. I can't just give these merits away for such little effort. A measly 5 clicks. Now suppose you were to click the door 20 times. I would say that's the kind of effort that warrants recognition. Nem, ezt most nem csináljuk, mert ezt már egyszer megcsináltuk. Ezt gondolom csak ugyanúgy működik, nem csinál más, nem történik más. Hogyha az összes gépet kikap... Ez eddig is itt volt? Most azon gondolkodok, hogy itt a vödör. Itt a vödör, föl lehet venni a vödört. Itt nem volt ilyen korlát, nem? Én úgy emlékszem, hogy itt ilyen korlát nem volt. Itt körbe lehetett menni teljesen. És én úgy emlékszem. Itt a vödör, föl lehet venni a vödört. Stanley picked up the bucket. Azt a mindenit. Fölvettük a vödört. Más ajtót ki lehet nyitni? Vagy nem nagyon? Működik a többi. Ajtó. Oké. Jó. Felvettük a vödröt. Ez már egy változás az alapjátékhoz képest. És ugye itt volt eddig a new content-es ajtó, de most már nincs itt. És nem tudunk arra menni. Oké. Dekoráció az megvan. Stanley clutched the bucket tightly to his chest and entered the door on his left. Tehát ugye a mellkasunkhoz szorítottuk a vödröt, és a bal oldali ajtón mentünk be. Na jó, menjünk. Akkor a bal oldalén, ahogy mondta a narrátor. És ennyi, csak így a vödörrel megyünk. Valahol gondolom azért, hogy a többi element is ott lesz. Tehát, hogy lehet találkozni vele. Stanley needed the bucket's warmth and comfort now more than ever. Perhaps his boss's office was where he'd find answers. Most nézzük meg úgy, hogy most megint követem teljes mértékben az utasításait, csak így, hogy a vödörrel együtt. Kíváncsi vagyok, hogy... Oh, Stanley, can you feel it? The broom closet. It wants the bucket. You can feel that, can't you? The aura of jealousy? It's as clear as day. This broom closet believes it deserves the bucket. I can really feel it now. It's a bucket. It belongs in a broom closet. That's what the broom closet is trying to say here. It's supposed to go with the other cleaning supplies. Good for you, Stanley. Don't give in. Itt megváltozott a szöveg, igen, a vödör. I know how hard it must be, given the pressure that the broom closet is putting on your shoulders right now, but you have to be strong. This is your bucket. This is your companion and lifelong friend. You can't hand it over. Oh, no. We're getting into name-calling now, it seems. Is this how low the broom closet has sunk, that it has to resort to this stream of petty insults simply in order to get you to hand over the bucket? Stanley, I never liked this broom closet for a variety of reasons, but even this is worse than I had imagined. And wait, now the broom closet has the gall to imply that you and the bucket are not truly deep and lasting friends? That your relationship is purely superficial and convenient? That your life is so banal and meaningless that you'd feel the same sort of kinship towards any inanimate object which happened to lay in your path in an even partially enticing manner? Well, I never! Go on, Stanley. Lay into it. Really tell the broom closet off for its demeaning comments.
Expand on the wide variety of experiences you and the bucket have shared together. Most nagyon megváltozott a szöveg, hogy bejöttünk ide a takarító szobába, vagy takarító szertárba. Így, hogy nálunk van ugye a vödör, és ugye azt mondta a narrátor, hogy ugye ez a szertár, takarító szertár akarja a vödröt, mert úgy érzi, hogy a vödör ide tartozik. I've got you something which I think will help settle this debate once and for all. Here we go. Ajaj. There. Now it's settled. Property of No more Stanley. debate, no more discussion. Take our hike rárakott egy ilyen with all your meandering philosophical diatribes about the nature of cleaning supplies and their relationship to broom closets and the natural order of things. Na, hogy nem tudtunk dönteni, hogy most akkor itt hagyjuk a vödöt, vagy nem. Ide adjuk a Alright, I've got a second sticker back here, and I'm going to slap it on as well because I think it's appropriate. You see, I feel that it works because the sticker is also a bucket. That way, if you're ever unsure whether the thing you're holding is a bucket or not, you can look down at this sticker and say to yourself, ah, it's a bucket. There really is a wide variety of applications for this sticker. Aha, és ennyi? Azt még valami szöveg. Vannak rá még egy címkét. You know what? I could take the name calling and the dismissal of your kinship with the bucket, but now the broom closet is just giving us the silent treatment. And to be honest, I'm sick of the pettiness on display. You can stay here all you like, but I've had it with this impetulant room of cleaning supplies. Easily the most childish such room I've ever been in. I'll see you outside, and we can get on with the story about you and your bucket. Oké, szóval kiment a narrátor. És nem lehet odaadni, tehát nem lehet itt hagyni a vödöt, nincs olyan választási lehetőség, de az érdekes, hogy így itt maradtunk tovább belül takarító szertárba, és szépen két matricát azt így rárakott, és akkor rárakta, hogy Property of Stanley, tehát hogy Stanley tulajdona, ez a vödör. Na jó, megyek tovább. I guess. Coming to a staircase, Stanley and the bucket walked upstairs to the boss's office. Na go. Stanley figura. I found one of them. One of the miniature Stanley figurines. Remember, no reward for collecting all of these, only the intrinsic pleasure of a job well done. You can't buy that sort of happiness, Stanley. God knows I tried. So, I implore you to savor each and every moment you come across one of these beautiful figurines. De én gyanítom, hogy van, hogy mégis van jutalom. Nekem nagyon gyanús, hogy biztos jár érte achievementet, hogyha összegyűjtöd, akkor biztos kapsz Steam-es achievementet, legalábbis én gyanítom, van egy olyan érzésem. Na jó. Oké. Na, találtunk egy Stanley figurát, akkor érdemes volt ide bejönni. Ezt adom. Ezt nem lehet kinyitni. Oké. Akkor már 2/6, akkor már csak 4 Stanley figurát kell. Stepping into his manager's office, Stanley was once again stunned to discover not an indication of any human life. Crushed by the weight of this revelation, Stanley may have broken down into an emotional dumpster fire, if not for the soothing presence of the bucket. Even now, in his darkest of hours, did the bucket's warmth and guiding light pierce the dark clouds of confusion and chaos. It would be with him, always. The bucket would. And he knew it. The two of them were inseparable. At this point, Stanley was so absorbed in the tender spiritual connection he shared with the bucket that he didn't notice the keypad behind the boss's desk. Nor in his bliss of simply being near the bucket did he have any notion that the PIN number for the keypad was 2845. But Stanley guessed the correct code by sheer luck. Was it that the bucket knew all along? Was the bucket guiding him? Yes, this is certainly the most logical explanation. Igen, és akkor gondolom itt lesz megint ez a escape room. Oh, hello, Stanley Babu. Another miniature Stanley figurine. This, you know,
There really must be a snappier name for these things. What about mini-stands? Mini Stanley stands. things. What about Stanlerines? Yes, I think I like that. Another Stanlerine under your belt. De jó, összegyűjtöttük. Már azt hittem azért van itt fény, mert hogy itt is van valami folyosó ajtó, vagy nem tudom, hogy erre is el lehet menni, de végül is nem. Oké. Akkor szokásos, igen. És gondolom, gyanítom, hogy ez a escape ez ugyanúgy ott lesz, tehát ez a másik lehetőség, de szerintem elsőnek oda megyek, ahova mondja a narrátor. It would be all Stanley could do to keep himself together, if not for the bucket. Soothing him, comforting him, reassuring that in this darkest moment of uncertainty, he would be all right. The bucket is here for you, Stanley. Everything will be fine. Okay. Szóval most direkt arra megyek, amerre kéri. Straight ahead through the large door that read, Mind Control Facility. Ja. Majd utána majd később talán erre is jövünk. Fogok majd jönni. The flight is on. Call external 914 immediately, oké. Jó, most szerintem most direkt arra megyek, amerre kéri a narrátor. Rendben megyek. Oké. Mondom, ugyanaz fog történni, hogy nem nagyon lesz változás. The lights rose on an enormous room packed with television screens. What horrible secret did this place hold? Stanley and the bucket both wondered to themselves. Csak a narráció változott meg, úgymond egy kicsit. Ja. The monitors jumped to life, and Stanley nearly dropped the bucket in shock. Everyone in the office was being videotaped, monitored like guinea pigs. Le tudnék esni? Had never seen anything like this, and it very nearly burst into tears as Stanley cradled it gently, reassuring it that everything would be fine. Gondolom le tudnék esni, de inkább megyek a rendes útvonalon, és nem esek le, majd máskor leesek. Ez érdekes, hogy le lehetett esni. Oké. Okay. 104-es ki van rúgva. 601-es is, jól látom. Mi vagyunk a 427-es, ugye? Az ott. Az ott. Ott a szobánk. Hát jó. Was the bucket under the mind control facility's influence as well? Had the bucket been told to do things it didn't wish to do? What kinds of things does a bucket want to do or not want to do in the first place? These questions raced furiously in Stanley's feeble mind. No! He screamed into the bucket. He couldn't accept it. His own life in someone else's control, never! He squeezed the bucket tighter. His one friend in the entire world. At this point, he could trust no one except for the bucket. Okay. But here was the proof. The heart of the operation. Controls labeled with emotions, happy or sad or content. Walking, eating, working, all of it monitored and commanded from this very place. And as the cold reality of his past began to sink in, Stanley decided that this machinery would never again exert its terrible power over another human life. For he and the bucket would dismantle the controls for good. Two best friends, Stanley and the bucket, up against the world. They high-fived in a really cool way, and the bucket made a sassy comment about taking down the system. Vagyok kíváncsi, hogy ezek a gombok mire jók, tehát hogy 5-ös, meg hogy van gondolom több ilyen számozott gomb, és hogy sorrendbe kéne őket megnyomni. Ez mire jó, meg mi történik, hogyha mondjuk az összeset megnyomkodom.
Gondolom ide kell bejönni, hogyha jól emlékszem. De majd úgyis visszajövünk, hogyha nem itt kell alkotni. Main controls, idő, awaiting input. When at last they came to the source of the room's power, Stanley and the bucket knew it was their obligation to put an end to this horrible place and to everything it stood for. Stanley and the bucket waited in blackness. Was it over? Yes, they had done it. Stanley and the bucket had defeated their greatest and darkest enemy, freed themselves from the tyrannical grip of the evil mind control machine. Freedom was now mere moments away. Excitedly, the two of them began to discuss the kind of life they wanted to live once they stepped through this massive door. The bucket wanted to learn to roller skate. Stanley wanted to sneeze in every country on Earth. Both of them wanted to begin watching a movie, any movie, but then stop it halfway through and begin watching it in reverse from the end. True, it was a simple life they envisioned, but it was one they'd lived together, with one another to lean on, to trust, to support, and... Megakadt az ajtó? Wait, what was happening? Nem, megakadt Why az had the ajtó. door stopped? Ajaj, Was Stanley and the bucket not about to be freed? Ajaj, ez Unbearable gond. silence filled the room, lingering in uncertainty. Until finally the truth hit Stanley square in the face. This building did not want the bucket to leave. Even the facility itself recognized the incredible calming presence of the bucket, needed the soothing warmth of the bucket, would go to any lengths not to part with the bucket. No. Stanley can't leave this place. Not while he has such a precious bucket in his arms. Not while this building has anything to say about it. Stanley realized he would never again leave this very room. But at least, ez is he has megváltozott, ez a the bucket. befejezés. To be trapped eternally in darkness isn't really so bad, Stanley thought to himself. As long as I have my bucket with me, right? I'll be okay, won't I? Stanley gulped. Very soon now, he was about to find out. Na most kérdés, hogy ez most tényleg előről indul, vagy hát a dekoráció itt van. Ez a baj, hogy most már benne vagyunk a játékban, már a Stanley Parable 2-ben vagyunk. No matter how hard Stanley looked, he couldn't find a trace of his co-workers. Szóval... ez nem teljesen az újraindult. Yes, Figurine Finders Committee meeting today. In the meeting room. Figurine Finders Committee, mi az Isten. És itt van a vödör. Stanley lifted the bucket into his arms, and a wave of comfort rushed over him. Input received. What? Input received. Waiting input és input received. What? Excuse me? Excuse-moi? Lassan majd kéne szobámba. Villanyt kapcsoljak. Mi van, hogyha még egyszer elmegyek oda? Még egyszer megcsinálom. Stanley clutched the bucket tightly to his chest and entered the door on his left. Még egyszer megcsinálom, még egyszer elmegyek oda, hát nem tudok menni. How we can find... megváltozott. Jaja. Megváltozott a szoba, az egész szoba. What we know, és akkor igen, ugye ott ki volt rakva az a papír. Ez az ja, meg amúgy a vödrön már alapból rajta van a címke, meg a Property of Stanley agenda. Follow clues provided by employee 416. We can do it. Red room? Red room, azt mondja Red room, piros szoba. Thank you, good luck, azt mondja. Ja, megváltozott kicsit a
Azt mondja, there will be a reward for finding them all. Hoppá, ide van írva, valaki ide írta, hogy lesz reward, hogyha megtalálod az összeset. Bottom text? Mi az, hogy bottom text? Ez mi volt? Ne volt oda írva, hogy bottom text. Ez mi az Isten? Igen, ott volt az a papír, ugye még ott az elején, az irodának az elején, hogy ezek a... Már nem tudom, hogy mi az, hogy volt angolul, de mindegy, ilyen figura találó emberkéknek a gyűlése itt lesz ebbe a meeting roomba, de itt fognak gyűlni. Trust the completionist instinct. Completionist instinct. How we can find them? Bottom text. Mi az, hogy bottom text? Alsó szövegei, mint a Redditen. What we know is more for the records office, we have tools and measures. There are many questions, there was no memo from management. Érdekes. Meg, ja, mondom, hogy ugye ezek rajta vannak a címkék, Property of Stanley, meg mindegy, most nem megyek be, most ez nem érdekel. Coming to a staircase, Stanley and the bucket walked upstairs to the boss's office. Okay. Itt most nincs még egy. Okay. Most ezt kell átnyitni. A Red Room. Nem ez a Red Room, amit mondott. Várjál, ja, itt ez nem az a lift, amit beakad? Tehát amivel nem tudunk fölmenni? Vagy mi ez? Most ki lehetett nyitni, ez mondjuk érdekes. Most ezt ki lehetett nyitni. Valami Red Roomot mondott, hogy Red Roomba lehet. I am the most expensive boss. Okay. Say so. Mi ez a panda? Business strategy. Te még ki is tudnám mondani a kelet-európai kiejtéssel. Jó, nézzük meg ezért. Ez vajon számít, hogy melyik gombot nyomom, vagy lefele, vagy fölfele? Azt hiszem, ez nem megy úgy sehova, se föl, se le. Minden igaz. Úgyse megy sehova, úgyhogy azt hiszem meg kell nyomni, hogy ugye megálljon. Kell a végtelenségnek. És ugyanott rak ki, úgyhogy... Igazán, de bolya. Mindegy. Jó. Hát akkor menjünk tovább, és próbáljunk akkor kimenni a vödörrel együtt. Stepping into his manager's office, Stanley was once again stunned to discover not an indication of any human life. Crushed by the weight of this revelation, Stanley guessed the correct code by sheer luck. Was it that the bucket knew all along? Was the bucket guiding him? Yes, this is certainly the most logical explanation. Milyen hangja van? Eddig is ennyire zúgtak, mint hogy nem zúgtak volna eddig ennyire. Oké. Akkor megint megpróbálok ugye kiszabadulni, teljesen kimenni. Hát ha sikerül. Tényleg az. Stanley and the bucket walked straight ahead through the large door that read, Mind Control Facility. The
lights rose on an enormous room packed with television screens. What horrible secret did this place hold? Stanley and the bucket both wondered to themselves. Most kéne lásni, mert mondjuk az is opció, vagy nem tudom. The monitors jumped to life, and Stanley nearly dropped the bucket in shock. Everyone in the office was being videotaped, monitored like guinea pigs. The bucket had never seen anything like this, and it very nearly burst into tears as Stanley cradled it gently, reassuring it that everything would be fine. Was the bucket under the mind control facility's influence as well? Had the bucket been told to do things it didn't wish to do? What kinds of things does a bucket want to do or not want to do in the first place? These questions raced furiously in Stanley's feeble mind. No! He screamed into the bucket. He couldn't accept it. His own life in someone else's control, never! He squeezed the bucket tighter, his one friend in the entire world. At this point, he could trust no one except for the bucket. But here was the proof. The heart of the operation. Controls labeled with emotions, happy or sad or content. Walking, eating, working, all of it monitored and commanded from this very place. Mozgott ez a vörös fény, mint hogy eddig nem mozgott volna. Stanley decided that this machinery would never again exert its terrible power over another human life. For he and the bucket would dismantle the controls for good. Two best friends, Stanley and the bucket, up against the world. They high-fived in a really cool way, and the bucket made a sassy comment about taking down the system. Na, próbáljuk meg megint. Hát, ha most kienged. Stanley and the bucket waited in blackness. Was it over? Yes, they had done it. Stanley and the bucket had defeated their greatest and darkest enemy, freed themselves from the tyrannical grip of the evil mind control machine. Freedom was now mere moments away. Excitedly, the two of them began to discuss the kind of life they wanted to live once they stepped through this massive door. The bucket wanted to learn to roller skate. Stanley wanted to sneeze in every country on Earth. Both of them wanted to begin watching a movie, any movie, but then stop it halfway through and begin watching it in reverse from the end. True, it was a simple life they envisioned, but it was one they'd lived together, with one another to lean on, to trust, to support. És megakad megint, nem jó. What? Wait, what was happening? Why had the door stopped? Was Stanley and the bucket not about to be freed? An unbearable silence filled the room, lingering in uncertainty, until finally the truth hit Stanley square in the face. This building did not want the bucket to leave. Even the facility itself recognized the incredible calming presence of the bucket. Pedig ugye most más volt, átalakult az iroda. Ugye a meeting roomba is ott a figurákról volt szó, hogy hogyan találd meg a figurákat. Azt hittem, hogy ez egy ilyen folytatás, hogy újra kell próbálni. Stanley realized he would never again leave this very room. But at least he has the bucket. To be trapped eternally in darkness isn't really so bad, Stanley thought to himself. As long as I have my bucket with me, right? I'll be okay, won't I? Stanley gulped. Very soon now, he was about to find out. Akkor most így, tehát akkor nem lehet semmiképp se kimennie. All of his co-workers were gone. Várj, eddig voltak papírok a földön? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. Eddig voltak papírok a földön? Arra nem emlékszem. Na várjál. Na várj, ez most valami más. Mert szerintem előzőleg nem voltak papírok a földön. Legalábbis nem emlékszem, lehet, hogy én emlékszem rosszul. Nem voltak papírok szétszórva a földön, ugye? The confusion and the chaos all seemed to melt away as Stanley embraced the bucket.
Hát mi van, hogyha még egyszer megpróbálom? Stanley clutched the bucket tightly to his chest and entered the door on his left. Próbálom még egyszer. Hát igen, itt most ugyanaz van, ugye? Nem változik. Szóval there will be rewards for finding them all. Okay. Coming to a staircase, Stanley and the bucket walked upstairs to the boss's office. Stepping into his manager's office, Stanley was once again stunned to discover not an indication of any human life. Crushed by but Stanley guessed the correct code by sheer luck. Was it that the bucket knew all along? Was the bucket guiding him? Yes, this is certainly the most logical explanation. Okay. Nem tudom, megpróbálom még egyszer hátva. Hát egyszer csak kienged, vagy valami lesz, mert most megint változott, mert papírok nem voltak eddig alul. Szerintem nem voltak ott szétszórva az irodában, vagy legalábbis én nem emlékszem. Lehet, hogy én Stanley and the bucket walked straight ahead through the large door that read Mind Control Facility. Kíváncsi vagyok, hogy ha sokszor próbálkozok, akkor egyszer csak kiengedem. Room packed with television screens. What horrible secret did this place hold? Stanley and the bucket both wondered to themselves. The monitors jumped to life, and Stanley nearly dropped the bucket in shock. Everyone in the office was being videotaped, monitored like guinea pigs. The bucket had never seen anything like this, and it very nearly burst into tears as Stanley cradled it gently, reassuring it that everything would be fine. Was the bucket under the mind control facility's influence as well? Had the bucket been told to do things it didn't wish to do? What kinds of things does a bucket want to do or not want to do in the first place? These questions raced furiously in Stanley's feeble mind. No! He screamed into the bucket. He couldn't accept it. His own life in someone else's control, never! He squeezed the bucket tighter. His one friend in the entire world. At this point, he could trust no one except for the bucket. But here was the proof. The heart of the operation. Controls labeled with emotions, happy or sad or content. Walking, eating, working, all of it monitored and commanded from this very place. And as the cold reality of his past began to sink in, Stanley decided that this machine... Na kíváncsi vagyok. Vagy hogy fog-e valami változni az irodában? Stanley and the bucket waited in blackness. Was it over? Yes, they had done it. Stanley and the bucket had defeated their greatest and darkest enemy, freed themselves from the tyrannical grip of the evil mind control machine. Freedom was now mere moments away. Excitedly, the two of them began to discuss the kind of life they wanted to live once they stepped through this massive door. The bucket wanted to learn to roller skate. Stanley wanted to sneeze in every country on Earth. Both of them wanted to begin watching a movie, any movie, but then stop it halfway through and begin watching it in reverse from the end. True, it was a simple life they envisioned, but it was one they'd lived together, with one another to lean on, to trust, to support. What? Wait, what was happening? Why had the door stopped? Was Stanley and the bucket not about to be freed? An unbearable silence filled the room, lingering in uncertainty, until finally the truth hit Stanley square in the face. This building did not want the bucket to leave. Even the facility itself recognized the incredible calming presence of the bucket. Needed the soothing warmth of the bucket. Hogyha vödör nélkül jövök el idáig, akkor viszont ki tudok menni, ki tudok jönni. Stanley can't leave this place.
Not while he has such a precious bucket in his arms. Not while this building has anything to say about it. Stanley realized he would never again leave this very room. But at least he has the bucket. To be trapped eternally in darkness isn't really so bad, Stanley thought to himself. As long as I have my bucket with me, right? I'll be okay, won't I? Stanley gulped. Very soon now, he was about to find out. Nagyon változik a szöveg, úgyhogy nem biztos, hogy... De most itt megint... De most eltűntek a papírok a földről. Someone was following Stanley. He was sure of it. If he checked over his shoulder now, he would surely catch them. It was only a matter of time. What? Valaki követ? Na várj, ez most változott. Most megváltozott a szöveg. Nagyon föl kell kapcsolni a lámpát a szobámba. Azt mondja, the sequel is now paused. És azt írja ki, the sequel is now paused. Most más volt a szöveg, mert azt mondta, hogy valaki követ, meg ugye eltűntek a papírok a földről, szóval akkor csak változik a dolog. Tehát valaki követ. Azt mondta, tehát hogyha magam mögé nézek, akkor valószínűleg el tudom kapni az illetőt, aki követ engem. Ez érdekes. Valaki követ. Ez érdekes. Na jó, vigyük a bucketot. Warmth spread through Stanley's arms. With the bucket in his arms again, he was home. Kíváncsi, de akkor mégiscsak próbálkozni kell Stanley clasped the többször. bucket tightly to his chest and entered the door on his left. Akkor mégiscsak menni kell, meg forszolni kell, hogy működjön a dolog. Ezt össze lehet. Azt hittem, hogy maga a kép is egy collectible, mint hogy össze lehet gyűjteni. Coming to a staircase, Stanley and the bucket walked upstairs to the boss's office. Stepping into his manager's office, Stanley was once again stunned to discover not an indication of any human life. Crushed by the weight of this revelation, Stanley may have broken down into an emotional dumpster fire, but Stanley guessed the correct code by sheer luck. Was it the bucket all along? Was the bucket guiding him? Yes, this is certainly the most logical explanation. Ilyen zörgő hangok, megváltoztak a hangok is, vagy nem tudom. De egy fura. Meg érdekes. De akkor változik a dolog. Mert most ez Stanley and the bucket walked straight ahead through the large door that read Mind Control Facility. Eddig is becsukódott az ajtó? Arra mint, hogy nem emlékezem. Mindegy. The lights rose on an enormous room packed with television screens. What horrible secret did this place hold? Stanley and the bucket both wondered to themselves. Kíváncsi vagyok, hogyha nagyon sokszor próbálok így kimenni, kijutni, akkor egyszer csak lesz-e valami más eredménye már, mint hogy tényleg kijutok el, nem tudom. The monitors jumped to life, and Stanley nearly dropped the bucket in shock. Everyone in the office was being videotaped, monitored like guinea pigs. The bucket had never seen anything like this, and it very nearly burst into tears as Stanley cradled it gently, reassuring it that everything would be fine. Érdekes. Kíváncsi vagyok, hogy egyszer csak valami változik. Was the bucket under the mind control facility's influence as well? Had the bucket been told to do things it didn't wish to do? What kinds of things does a bucket want to do or not want to do in the first place? These questions raised... Közben az IRL idő az 21 óra 14 perc, azaz este 9 óra 14 perc. Már jó ideje játszok, amúgy jó sok idő eltelt, de
No! Kíváncsi vagyok, hogy ebből mit Screamed into the tudok bucket. kihozni. He couldn't accept it. His Valami own life in új someone befejezést else's sikerül control. találni, vagy esetleg új He squeezed the achievementet. bucket Jó lenne, tighter. tudnék neki His örülni. one friend in the entire world. At this point, he could trust no one except for the bucket. És már egy befejezés meg akarok találni, valami új befejezést. But here was the proof. Legalábbis jó lenne. The heart of the operation. Controls labeled with emotions, happy or sad or content. Walking, eating, working, all of it monitored and commanded from this very place. And as the cold reality of his past began to sink in, Stanley decided that this machinery... Off. Megint. És megint gondolom ugyanaz fog történni. Tehát ugyanúgy nem fog kiengedni. Beakad az ajtó. De hát. Yes, they had done it. Stanley and the bucket had defeated their greatest and darkest enemy, freed themselves from the tyrannical grip of the evil mind control machine. Freedom was now mere moments away. Excitedly, the two of them began to discuss the kind of life they wanted to live once they stepped through this massive door. The bucket wanted to learn to roller skate. Stanley wanted to sneeze in every country on Earth. Both of them wanted to begin watching a movie, any movie, but then stop it halfway through and begin watching it in reverse from the end. True, it was a simple life they envisioned, but it was one they'd lived together, with one another to lean on, to trust, to support, and... What? Wait. What was happening? Megint. Why had the door stopped? Was Stanley and the bucket not about to be freed? An unbearable silence filled the room, lingering in uncertainty, until finally the truth hit Stanley square in the face. This building did not want the bucket to leave. Even the facility itself recognized the incredible calming presence of the bucket, needed the soothing warmth of the bucket, would go to any lengths not to part with the bucket. No. Stanley can't leave this place. Not while he has such a precious bucket in his arms. Not while this building has anything to say about it. Stanley realized he would never again leave this very room. But at least he has the bucket. To be trapped eternally in darkness isn't really so bad, Stanley thought to himself. As long as I have my bucket with me, right? I'll be okay, won't I? Stanley gulped. Very soon now, he was about to find out. Oké. Most változik-e valami? Nem csukódik be az ajtó. Nincs kommentár. Jó, ilyenkor már szokott kommentálni. Csörög a telefon. Eddig is csörgött a telefon? Good morning. Thank you for contacting the Future Happiness Foundation. We are confirming your shipment of 1,327 cardboard boxes to your place of work. Can you verify that this is correct? Verify. This is correct. Igen. Hát nem tudom, hogy this is correct. Understood. Your order will be cancelled immediately. Thank you again for contacting the Future Jó, Happiness Foundation. rá kellett volna nyomni, és akkor tényleg idehozzá. Micsoda? Tehát hívtak, és nincs kommentátor, meg nem csukódik be az ajtó. Érdekes dolog. Ez érdekes. És eddig ilyen telefon se volt, telefonhívás, hogy csörgött volna a telefon, hogy így. És itt sincs ez a lezárás. Ott nyitva, na várj, az nem a másik folyosóra nyílik ez az ajtó, most ezen gondolkodok. Most ez eleve a szoba kialakítás is máshogy néz ki, legalábbis ahogy látom. Stanley picked up the bucket and smiled. He'd never be alone again, not truly alone, not with the bucket around.
Stanley clutched the bucket tightly to his chest and entered the door on his left. Valahogy kicsit megváltozott. Valami változott, de... Coming to a staircase, Stanley and the bucket walked upstairs to the boss's office. Megint változott valami, ez a fura. Stepping into his manager's office, Stanley was once again stunned to discover not an indication of any human life. Crushed by the weight of this revelation, but Stanley guessed the correct code by sheer luck. Was it that the bucket knew all along? Was the bucket guiding him? Yes, this is certainly the most logical explanation. Kíváncsi vagyok, hogy így eljutunk-e valahova, valami befejezéshez eljutok-e így, ebbe a formában, vagy csomószor megcsinálom ugyanazt. Kíváncsi vagyok. Stanley and the bucket walked straight ahead through the large door that read Mind Control Facility. The lights rose on an enormous room packed with television screens. What horrible secret did this place hold? Stanley and the bucket both wondered to themselves. The monitors jumped to life, and Stanley nearly dropped the bucket in shock. Everyone in the office was being videotaped, monitored like guinea pigs. The bucket had never seen anything like this, and it very nearly burst into tears as Stanley cradled it gently, reassuring it that everything would be fine. Was the bucket under the mind control facility's influence as well? Had the bucket been told to do things it didn't wish to do? What kinds of things does a bucket want to do or not want to do in the first place? These questions raced furiously in Stanley's feeble mind. No! He screamed into the bucket. He couldn't accept it. His own life in someone else's control. Never! He squeezed the bucket tighter. His one friend in the entire world. At this point, he could trust no one except for the bucket. But here was the proof. The heart of the operation. Controls labeled with emotions, happy or sad or content. Walking, eating, working, all of it monitored and commanded from this very place. And as the cold reality of his past began to sink in, Stanley decided that this machine... Okay. Beértszer, nem tudom, ezt hányszor kell majd eljátszani még, vagy... Stanley and the bucket waited in blackness. Vagy hogy jó irányba haladok-e egyáltalán? Yes, they had done it. Stanley and the bucket had defeated their greatest and darkest enemy, freed themselves from the tyrannical grip of the evil mind control machine. Freedom was now mere moments away. Excitedly, the two of them began to discuss the kind of life they wanted to live once they stepped through this massive door. The bucket wanted to learn to roller skate. Stanley wanted to sneeze in every country on Earth. Both of them wanted to begin watching a movie, any movie, but then stop it halfway through and begin watching it in reverse from the end. True, it was a simple life they envisioned, but it was one they'd lived together, with one another to lean on, to trust, to support. What? Wait. What was happening? Why had the door stopped? Was Stanley and the bucket not about to be freed? An unbearable silence filled the room, lingering in uncertainty, until finally the truth hit Stanley square in the face. This building did not want the bucket to leave. Even the facility itself recognized the incredible calming presence of the bucket, needed the soothing warmth of the bucket, would go to any lengths not to part with the bucket. No. Stanley can't leave this place. Not while he has such a precious bucket in his arms. Not while this building has anything to say about it.
Stanley realized he would never again leave this very room. But at least he has the bucket. To be trapped eternally in darkness isn't really so bad, Stanley thought to himself. As long as I have my bucket with me, right? I'll be okay, won't I? Stanley gulped. Very soon now, he was about to find out. All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. No matter how hard Stanley looked, he couldn't find a trace of his co-workers. Most újra kommentál, tehát most ugyanúgy megy, vagy ugyanúgy történnek a dolgok legalábbis. Na várj, itt most viszont megváltozott a dolog. Nem lehet ott jobbra fordulni. Eltűnt a folyosó. Jó, megváltozott. Itt most balra lehet menni. Aha, oké. Megváltozott. Mert nem lehet ott jobbra menni. Jó, oké. Azt hittem már, hogy most így visszatértünk, vagy hogy konkrétan újraindult, mert hogy rendesen elkezdett kommentálni, meg minden. De nem, itt most megváltozott az útvonal. Oké, ez érdekes. Most erre megyünk. Oké, de itt van a... Itt van ugyanúgy. The good old bucket. Just Stanley and the bucket. Off on another thrilling adventure together. Okay. Stanley clutched the bucket tightly to his chest and entered the door on his left. Okay. Coming to a staircase, Stanley and the bucket változik, walked mindig upstairs valami, to the egy boss's kicsit office. változik, de nem nagyon. Tehát, hogy nem nagyon változik meg. Csak egy kicsit. Stepping into his manager's office, Stanley was once again stunned to discover not an indication of any human life. But Stanley guessed the correct code by sheer luck. Was it that the bucket knew all along? Was the bucket guiding him? Kíváncsi vagyok, hogy hányszor kell This is megcsinálni. certainly the most logical explanation. És hogy ennek mi lesz így a vége, hova lyukadunk ki. Egyáltalán kiukadunk valahova. Jó lenne, tudnék kiukadni. Most már végre tényleg lenne egy konkrét befejezés. Lehet, hogy 10-szer kell megcsinálni amúgy. 10-szer kell eljutni a végéig. Hogy mi lesz ez? Stanley and the bucket walked straight ahead through the large door that read, Mind Control Facility. The lights rose on an enormous room packed with television screens. What horrible secret did this place hold? Stanley and the bucket both wondered to themselves. De valami változik, tehát ez úgymond jelzi a játék, hogy úgymond jó irányba haladunk, hogy változik a játék, tehát hogy van progression, legalábbis gyanítom. De most is a folyosó a másik irányba volt, szóval ez tökre fura volt. Legalábbis remélem, hogy ezzel azt akarja jelezni a játék, és nem csak így random változik, vagy nem tudom, meg teljesen értelmetlenül. Remélem, hogy ennek most van értelme, amit csinálok. Van értelme újra és újra megcsinálni. What kinds of things does a bucket want to do or not want to do in the first place? These questions raced furiously in Stanley's feeble mind. No! He screamed into the bucket. He couldn't accept it. His own life in someone else's control? Never! He squeezed the bucket tighter. His one friend in the entire world. At this point, he could trust no one except for the bucket. But here was the proof. The heart of the operation. Controls labeled with emotions. Happy,
or sad or content. Walking, eating, working, all of it monitored and commanded from this very place. And as the cold reality of his past began to sink in, Stanley decided that this machinery would never again exert its terrible power over another human life. Kíváncsi vagyok még hányszor kell ezt eljátszani, hogy hányszor Stanley and the bucket waited in blackness. És hogy lesz eredménye? Van értelme. Yes, they had done it. Stanley and the bucket had defeated their greatest and darkest enemy, freed themselves from the tyrannical grip of the evil mind control machine. Freedom was now mere moments away. Excitedly, the two of them began to discuss the kind of life they wanted to live once they stepped through this massive door. The bucket wanted to learn to roller skate. Stanley wanted to sneeze in every country on Earth. Both of them wanted to begin watching a movie, any movie, but then stop it halfway through and begin watching it in reverse from the end. True, it was a simple life they envisioned, but it was one they'd lived together, with one another to lean on, to trust, to support, and... What? Wait. What was happening? Why had the door stopped? Was Stanley and the bucket not about to be freed? An unbearable silence filled the room, lingering in uncertainty, until finally the truth hit Stanley square in the face. This building did not want the bucket to leave. Even the facility itself recognized the incredible calming presence of the bucket, needed the soothing warmth of the bucket, would go to any lengths not to part with the bucket. No, no, no. Stanley can't leave this place. Not while he has such a precious bucket in his arms. Not while this building has anything to say about it. Stanley realized he would never again leave this very room. But at least he has the bucket. To be trapped eternally in darkness isn't really so bad, Stanley thought to himself. As long as I have my bucket with me, right? I'll be okay, won't I? Stanley gulped. Very soon now, he was about to find out. Kíváncsi vagyok, hogy most mi fog változni. Mi lesz a változtatás? Tényleg lesz a eredmény ennek? Stanley knew the office layout like the back of his hand. It was only a matter of time before he found the others, wherever they were. Just a matter of time. Tudta fejből a layoutot. Where are we going today? The bucket asked. Stanley just smiled. Anywhere they went together would be perfectly fine with him. De megint más a szöveg. Stanley clutched the bucket tightly to his chest and entered the door on his left. De hát, hogy eleve randomizálva van, tehát hogy bármennyiszer kezded újra, akkor is randomizálja a szöveget. Legalábbis gyanítom. Van egy olyan lehetőség. No, próbálom még egyszer. Coming to a staircase, Stanley and the bucket walked upstairs to the boss's office. Stepping into his manager's office, Stanley was once again stunned to discover not an indication of any human life. But Stanley guessed the correct code by sheer luck. Was it that the bucket knew all along? Was the bucket guiding him? Yes, this is certainly the most logical explanation. Stanley and the bucket walked straight ahead through the large door that read, Mind Control Facility. Még egyszer megcsinálom. The lights rose on an enormous room packed with television screens. What horrible secret did this place hold? Stanley and the bucket both wondered to themselves. Jó lenne, hogyha valami történne, vagy most már tényleg kiengedne, vagy nem tudom. Tudnék neki örülni amúgy. De lehet, hogy amúgy semmi értelme most ennek, amit csinálok. Most azon kezdtem gondolkodni. Everyone in the office was being videotaped, monitored like guinea pigs.
The bucket had never seen anything like this, and it very nearly burst into tears as Stanley cradled it gently, reassuring it that everything would be fine. Was the bucket under the mind control facility's influence as well? Had the bucket been told to do things it didn't wish to do? What kinds of things does a bucket want to do or not want to do in the first place? These questions raced furiously in Stanley's feeble mind. No! Tényleg nincs semmi értelme. He couldn't accept it. Csak akkor nem tudom, hogy miért változott. Tehát miért voltak a... Miért volt a papír szétszórva a földön? Miért változott meg a kommentálás? Miért volt a telefon? Tehát, hogy telefonon miért hívtak? A folyosó miért volt a másik irányba? Tehát, hogy akkor miért változott meg a környezet? Happy or sad or content. Walking, eating, working, all of it monitored and commanded from this very place. And as the cold reality of his past began to sink in, Stanley decided that this machinery... Ha most se enged ki, akkor szerintem most már másik irányba fogok menni. Stanley and the bucket waited in blackness. Was it over? Többször már nincs kedvem megcsinálni. Stanley and the bucket had defeated their greatest and darkest enemy, freed themselves from the tyrannical grip of the evil mind control machine. Freedom was now mere moments away. Excitedly, the two of them began to discuss the kind of life they wanted to live once they stepped through this massive door. The bucket wanted to learn to roller skate. Stanley wanted to sneeze in every country on Earth. Both of them wanted to begin watching a movie, any movie, but then stop it halfway through and begin watching it in reverse from the end. True, it was a simple life they envisioned, but it was one they'd lived together, with one another to lean on, to trust, to support, and... What? Wait. What was happening? Why had the door stopped? Was Stanley and the bucket not about to be freed? An unbearable silence filled the room, lingering in uncertainty, until finally the truth hit Stanley square in the face. This building did not want the bucket to leave. Even the facility itself recognized the incredible calming presence of the bucket, needed the soothing warmth of the bucket, will go to any lengths not to part with the bucket. No, no, no. Stanley can't leave this place. Not while he has such a precious bucket in his arms. Not while this building has anything to say about it. Stanley realized he would never again leave this very room. But at least he has the bucket. To be trapped eternally in darkness isn't really so bad, Stanley thought to himself. As long as I have my bucket with me, right? I'll be okay, won't I? Stanley gulped. Very soon now, he was about to find out. Jó, szerintem most már akkor másik ajtón megyek be, meg nem tudom, meg másik irányba próbálok menni. Most így nem tudom, nem látom milyen értelmet ennek. I can't wait to tell this story to my co-workers, Stanley thought. How amusing they'll find it. Oh, won't we all just laugh and laugh at the time I thought everyone had gone missing. No matter how hard Stanley looked, he couldn't find a trace of his co-workers. Jó. A good bucket, a strong bucket, a humble bucket, a committed bucket, a bucket of culture and distinction. Jó, szerintem most akkor megpróbálok valami mást Stanley keresni, clutched the másik bucket irány. tightly to his chest and entered the door on his left. Nem, jobb oldalon megyünk be. This was not the correct way to the meeting room, but Stanley had felt the bucket calling to him, telling him that the employee lounge was simply the place to be. Employee lounge. And here it was. Had the bucket turned out to be correct? Was this better than the meeting room? Yes, Stanley thought to himself. Yes, perhaps it truly was. How insightful the bucket turned out to be. Erre már. Bagolt volna, öccselt volna. Hogy így Truly, felakadom. being here with the bucket was a grand adventure.
Stanley reflected on all they'd been through together. First, walking through the door on the right, then walking to the lounge, then arriving at the lounge. What a thrilling journey the bucket had inspired. Legalább akkor keresünk olyan Perhaps figurákat, this was well, but finally the bucket was figurákat. done being in the lounge, and they took the first open door on their left to get back to business. Nem. Nem megyünk arra. Nem követem. No, Said the bucket. don't go to the meeting room. Go somewhere else. The cargo lift, yes. Go there. Go to the cargo lift. Ja. Szerintem először egyenesen elmegyek, Good, aztán said the meg bucket. utána Now ride the leugrunk lift esetleg. all the way to the top. There's something up there I need you to do. Stanley did not question why or how this bucket was speaking to him. It should have alarmed him, of course, because buckets can't talk. But Stanley chose not to think about this obvious fact. He was firmly convinced that the bucket had spoken to him, and he unthinkingly did whatever the bucket asked. Ott is van valami várj, de oda hogy mész oda? Hogy ugrasz oda le? Oda hogy lehet lemenni? Mert ott van egy ilyen kis átvezető út. Ott van de oda hogy ugrasz le? Oda hogy lehet elmenni? Ott van figura, ide látom, jó, ott világ. Asszus, ott a figura, ezt föl kéne venni. A rohadt életbe. Remélem, hogy oda, még arra a helyre oda vissza lehet menni. Valahogy. De nem hiszem, hogy onnan kell arról az oldalról, vagy ott le lehet ugrani. De gyanítom, hogy nem. Ott van valami szellőző nyílás. Lehet, hogy a szellőző nyíláshoz kell menni, a fene se tudja. De ott van egy figura. Ezt majd föl kéne venni valahogy. Oda egyszer csak el kéne jutni. Valamikor. In here. Said the bucket. Go into this dark room over here. Stanley once again obeyed blindly. Hát ez itt nyitva volt, nem? Oké. Ja, itt a telefon. Now pick up the phone. Said the bucket. Oké, felvettük. This is the sad story of a man named Stanley and his bucket. Once upon a time, I gave Stanley a bucket because I thought he was lonely and could use a friend. And then, very distressingly, he began to believe the bucket could speak to him. Ja, ez lesz az, amikor hazamegy, azt hiszem, vagy valami ilyesmi. De nem biztos. Vagy hát ez otthonában van, vagy mi ez? Ez megvált, vagy eddig ez nem ilyen volt, nem így nézett ki. Ez most megváltozott, ez a lakásrész, vagy nem tudom, legalábbis úgy tűnik. Jazz music. Oké. Milyen szép lakás, adom, nem rossz. Egész jól néz ki. Nagyon kicsit olyan fura az elrendezés, lehet, hogy a tévét valahogy itt kellett volna rakni, vagy nem tudom, de... Hát jó. Haló? Az ajtó becsukódott. Nem lehet kivenni. Most már... Mi van itt? TV? De eltűnt amúgy a vödör. Oké, itt vagyunk ebbe a lakásba. Igen. Mit kell csinálni? Eltűnt a vödör amúgy. Semmivel se lehet interaktálni. Nem lehet ajtót nyitni. Ja, ott volt a vödör, ó. Azt eddig észre se vettem, hogy ott van a kanapén a vödör. Azt mondja, hello Stanley, it's me, your bucket. Present to take me to work with you. What? Hello Stanley, it's me, your bucket. The Stanley Parable reassurance bucket was merely meant to provide the comforting glow of companionship. It doesn't literally talk and give you orders. Whatever Stanley is hearing the bucket say to him is just in his head.
Aha, tehát csak a fejébe hallja. Szedtünk a melóhelyre. Ezt most nem lehet kikapcsolni. Eddig ezt ki lehetett kapcsolni. Ez érdekes. Most ezt nem lehet kikapcsolni. Jó. Press X to take me back home with you. Lately, I've been concerned about him. Wouldn't you be concerned as well? To see him delusional like this, obsessing over an inanimate metal object? I want to say something to him, but I don't know how I can convince him. I don't know if he'll listen to me. Vissza a munkába. Oh, I'll try anyway. Stanley, can you hear me? Listen to me. Nem. It's just a bucket. It can't think, it can't talk. All it will ever truly do for you is effectively transfer a liquid from one location to a different location. That's it. It doesn't do anything else. Nem csinál semmi mást. Ennyi betű. You see, he's not listening. He's still taking orders from the bucket. You know, once upon a time it was me he took orders from. Me he trusted and listened to. Now all he cares about is his awful bucket. This stupid hunk of metal. Ha? Tehát Stanley most már csak a... csak a... vödörre hallgat. De én csinálnék mást is, csak hát... más nem enged a játék. Sad. I suppose he doesn't need me anymore. From now on, he's just going to cling to this bucket, this cold, empty bucket, this sort of shiny bucket. Well, I'll give it this. The bucket does have a nice shine to it. Szép fényes. Yes, I suppose on closer inspection that it doesn't quite look like your average hardware store bucket. It's just a little more, what am I trying to say? Sturdier, more capable of transporting liquid. Like it would be better at moving an amount of water from one room to another. Press X to relive the same day with me, over and over. What? Oh my God, what am I saying? Better at carrying water from room to room. It's a bucket. It's literally just a bucket. Why do I feel some need to point out the ways in which it's so much more than just a regular bucket? Így első látásra kicsit creepy volt, hogy így itt állunk, és akkor így látjuk a falon a vödröt, hogy így meg van világítva hátulról. Ez eléggé creepy volt, creepy nézett ki. Oké. És ott van a vödör. Go home. To work, to home, to work, to home. Okay. Oh no. I'm having feelings. For the bucket. No. What's going on? Why do I want to be with the bucket? Hear what the bucket has to say. Do anything it asks. What's wrong with... I don't understand. Perhaps if I had the bucket, this would be less confusing. Yes. The bucket could tell me what to do in this troublesome situation. Mit van az ajtó? Micsoda? What? Szóval, hogy micsoda, tehát, hogy érzéseket táplál, de most a narrátor vagy a Stanley? Most ezt nem értettem teljesen, hogy most vagy a Stanley vagy a narrátor. Hát, hogy érzéseket táplál a vödör iránt, tehát egy szerelmes a vödörbe, most meg ez meg ilyen romantikus estéhez ilyen gyertyák akar lenni, vagy mi az Isten? 0-0, ez olyan pont éjfél van. Nézzük. Ajjaj, aha, ez olyan romantikus este a vödörre. Jazz Nights, és ott a vödör. Az igen. Ajjaj. Kezd beteggé átalakulni itt a dolog, meg a történés. Stanley, give me the bucket. Give it to me. Give me the bucket, Stanley. I need it. Give it to me now. Give it or I'll... Close your eyes. Nem is kellett gombot nyomni, magától csinálta. Go back to work, Stanley.
Most itt nyomni kell valamit? Nem tudom. Na most újraindult, vagy... Ja. All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. No matter how hard Stanley looked, he couldn't find a trace of his co-workers. Szerintem most... Na várjál. Ez a sequelbe vagyunk. Igen, mert a díszítés itt van már, mint a... Az Isten, ez a lufik. De szerintem újraindult már, hogy maga a sequel. Tehát ez nem a izének a folytatása. Bár mondjuk, ja, de ez, gondolom ezt randomizálja, hogy máshol van a folyosó, vagy hogy mondjam. The embrace of an old friend, a weathered companionship that stands the test of time. Próbáljuk meg úgy, hogy leugrunk azon az Stanley részen. clutched the bucket tightly to his... This was not the correct way to the meeting room, but Stanley had felt the bucket calling to him, telling him that the employee lounge was simply the place to be. And here it was. Had the bucket turned out to be correct? Was this better than the meeting room? Yes, Stanley thought to himself. Yes, perhaps it truly was. No, never mind. The bucket was wrong. Stanley took the door on his left to go back to the meeting room. Nem. No, Said the bucket. don't go to the meeting room. Go somewhere else. The cargo lift, yes. Go there. Go to the cargo lift. Itt erre rá lehet valahogy állni, vagy rá lehet bugolni? Látom, de nem biztos. Várjál, erre rá lehet. Aha, és itt le lehet ugrani. Aha, és akkor úgy lehet fölvenni. Aha, úgy lehet fölvenni ezt a bálót, oké. Le lehet menni oldalra. Nagyon jó. Okay, I'm going back to the name of these little Stanley figurines, and now I'm torn between Stanlerines and Figlies. What do you think, Stanley? What name better encapsulates the intrinsic sense of happiness that you get from seeing a small number in the corner of your screen go up by 1? Let me sit on it. I'm sure it will come to me. Oké. Úgyhogy itt leesünk akkor igazán, de hol kaput, nem? Mondjuk az a érdekes, hogy ez ott nyitva van. Hát, hogy arra lehet menni. Mindegy, menjünk erre. Menjünk be a... szellőzővel. Miért is ne? Hello. Nem tudom, hogy az eredeti verzióban is ott oldalra le lehetett menni. Tehát, hogy volt olyan opció, és ott a szellőzőbe bemenni. Na, mindegy. Most volt. Most ide lejöttünk. Kazetták. Oké. Wow. Okay. Okay, this is day number 295. Tape number... I don't even know. I've lost track. Ez valami ember? Aha. Nothing feels real anymore. The longer I study this bucket, the less sense anything makes. Oh, yeah. Sheer euphoria I feel every time I pick it up. No matter how many times I've done it, it's always the same feeling. Ez egy másik emberke, egy másik dolgozó akar. Emptiness in my chest when I set it down. Ja, a függőségéről beszél, hogy mennyire jó megfogni a vödröt. There's no explanation for it. I still haven't figured out why I see the world so differently when this bucket is in my arms. Why teljesen rá van izgulva feels so a vödörre.
rá van függve. What do I do with this Meg treasure? jó érzés tartani a vödröt. I can monetize it. Yes. It's unthinkable the amounts of money people will pay for even just an hour with the bucket. Ja, pénzt akar belőle csinálni biznisz. Hogy fizessenek az emberek, hogy maguknál tartassák a vödröt. Ez nagyon creepy, ami most történik. There's going to be a target on my back. Even now, I don't know who might be trying to get... What's that? Who's there? Gamborata. Ki ez a Gamborata? Mi az Isten? De ilyen még nem volt ebben. Gamborata. What? What the heck was that? Gamborata. What? Excuse me, nagyon ez most creepy volt. Gamborata, ez kicsoda, micsoda. All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. Mint a bucket. Gamborata. The bucket made Stanley want to be a better man and a better co-worker. In time, perhaps, he would become both of those things. Érdekes, ki ez a Gamborata? Stanley clutched the bucket tightly to his... This was not the correct way to the meeting room, but Stanley had felt the bucket calling to him, telling him that the employee lounge was simply the place to be. And here it was. Had the bucket turned out to be correct? No, never mind. The bucket was wrong. Stanley took the door on his left to go back to the meeting room. No, said the bucket. don't go to the meeting room. Go somewhere else. The cargo lift, yes. Good, said the bucket. Now ride the lift all the way to the top. There's something up there I need you to do. Stanley did not question why or how this bucket was speaking to him. It should have alarmed him, of course, because buckets can't talk. But Stanley chose not to think about this obvious fact. He was firmly convinced that the bucket had spoken to him, and he unthinkingly did whatever the bucket asked. Erre jövünk. És nem lehet kinyitni, ok. No, stop. Look there on the wall. You see, there's a sign right there. It says, no buckets past this point. Stanley, how could you think it was okay to bring the bucket here? Unless, what if the problem is that you actually don't know what is a bucket and what isn't a bucket? I suppose that would explain a lot about your behavior up to this point. Which, if that's true, well, I think we have to do something about it. This misunderstanding could have dire consequences on the entire rest of the game if not addressed quickly and properly. So much of the impact of the story is dependent on your understanding of what is and isn't a bucket. Please, step in here for a moment. Mi? De nem. Tovább akarok menni. Tovább akarok menni. Mi ez? Warning. Warning, do not stand on this side of the fence. Okay. És ide egy ilyen sötét raktárszerűségbe álljak be, most ez komoly. Azt mondja, no buckets past this point. Tehát yes. Innentől tovább nem lehet vödör nálad. De majd nincs más lehetőség, nincs más opció. Úgyhogy muszáj oda beálljak. De a játék nem ad más opciót, jól nézzük meg. Aha. És újraindítja? Mi? What the heck? Okay. Is this a bucket? Jaj, ne, ez valamilyen só lesz. I'm going to run you through some test scenarios, and you'll tell me whether or not the thing I'm showing you is a bucket. Simple enough, right? This should tell us everything we'll ever need to know about what is or is not a bucket. Okay, is this a bucket? Item 1. Is this a bucket? Nem. Ez nem egy bucket. Correct. Ez nem egy vödör. It is a hologram of a bucket, not an actual bucket. Ja, ez egy hologram. Okay.
Item 2. Is this a bucket? Correct. It is a 3D printed recreation of a bucket, not an actual bucket. 3D nyomtatott, jó Isten. Jaj, nem. Item 3. Is this a bucket? Na, mindenre azt fogom nyomni, ami úgy néz ki. This is a bucket. Tehát mindenre azt fogom nyomni, ami úgy néz ki, mint egy vödör. Arra azt fogom nyomni, hogy... Item 4. Is this a bucket? Are you hallucinating? This is a tractor. It's an enormous machine that tills the earth. I thought this was a gimmick. How on earth did you manage to screw it up? Absolutely incredible. Let's just move on to the next one. Mármint, hogy direkt ellenkezően fogok válaszolni. Ami úgy néz ki, mint egy vödör, arra azt mondom, hogy nem egy vödör. Is this a bucket? Ami meg nem úgy néz ki, mint egy vödör, arra meg azt... This is a bucket. Micsoda? What? Most meg erre elfogadta, hogy ez egy vödör? What? Item 6. Is this a bucket? Nem. Trick question. Both. Gotcha. Messze, hogy mindkettő. Hogy lehet mindkettő? Hogy lehet vödör is, meg nem is? Na jó. Item... Wait, hold on. I can't find the next one. Let me see. It should be around here somewhere. Okay. Jó, most rá. Okay, you and I both know there isn't anything here. And I don't appreciate the implication that nothing is a bucket when we both clearly know that a bucket is something, and therefore nothing could possibly be something. Unless, in your twisted mind, have you somehow convinced yourself that a bucket is nothing? Answer me straight, Stanley. Do you believe that nothing is a bucket? Nothing is a bucket? Igen. You know what? I'm too confused to even sort it out. I've lost all sense of perspective. What is a bucket? What isn't a bucket? Mere moments ago I could answer these questions with confidence. And yet now I'm somewhat adrift. Do any of us know what a bucket is? Am I a bucket? Stanley, I can't keep doing this. I'm losing myself, and myself was all I ever had to begin with. I'm afraid the bucket is threatening to tear our relationship apart. I can't have that. I'm sorry. But I'm going to erase all buckets from the game entirely. Okay, here we go. Az összes vödöröt kitörli a játékból. Micsoda? What happened? Is everything gone? Why did everything disappear? Wait, was everything a bucket? Every single thing in the game was a bucket. Oh my God, I had no idea. How could... Except me. I'm not a bucket after all. And you, Stanley, you're still here. You're not a bucket either. Minden vödör volt, és ez minden We're not buckets. Yes, Yes, I actually feel much more at ease right now. It's delightful to get some clarity on that issue, but it doesn't change the fact that we haven't got a game. So, tell you what, I'll reset everything and we'll put back all of the buckets, okay? And we'll know that it's all a bucket. But if you run into anyone else, maybe don't mention that. Who knows what that information might do to a person? All right, here we go. Most újraindul igazából. Tehát minden egy vödör, igazándiból. Na jó, még azt akarnám kipróbálni, hogy vödör nélkül elmegy. Wait, no. This isn't the right office, is it? Is this Stanley's office? Ja, hát úgy néz ki, nem? Vagy nem? Nézzem, úgy néz ki. Most azon gondolkodok, hogy megpróbálom a vödör nélkül. Tehát tovább megyek. Vödör nélkül. Input received. Érdekes. Ez már a második, tehát hogy már egyszer volt egy input, aztán még egy. Érdekes. Tehát vödör nélkül tovább megyek, és elmegyek úgy a végéig, és hogy úgy kienged a végén. Kíváncsi vagyok, amúgy.
When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. Stanley stepped into the broom closet, but there was nothing here, so he turned around and got back. Coming to a staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office. Okay. Szokásos üzlet. Nem tudom. Hát, ha így valami más történik, fogalmam sincs. Igazándiból. Kíváncsi vagyok, hogy így kiengedett. Stepping into his manager's office, Stanley was once again stunned to discover not an indication of any human. Stanley was in such a rush to get through the story as quickly as possible, he didn't even have a single minute to just let the narrator talk. That kind of anxiety isn't healthy, so he relaxed for a few moments with some calming New Age music. Ez most másik beszéd. Aha, most nem nyitotta ki rögtön, hanem ugye mondta a narrátor, hogy jaj, olyan gyorsan beírta a kódot Stanley, hogy a narrátor nem tudta befejezni. Feeling soothed and rejuvenated, Stanley calmly walked forward into the opened passageway. Érdekes. Ez eddig is itt volt, vagy így volt, vagy így nézett ki? Ja. Máshogy nézett volna ki. Na, mindegy. Lehet, hogy a live-ba sokkal sötétebb, azt az akkor is látszódott, mindegy. Stanley walked straight ahead through the large door that read Kíváncsi vagyok, hogy Mind így Control kiengedett. Facility. Tehát, hogy így lenyílik a kapu, de gyanítom, hogy így vele fog nyílni, és így ki fog engedni. The lights rose on an enormous room packed with television screens. What horrible secret did this place hold? Stanley thought to himself. Did he have the strength to find out? Now the monitors jumped to life, their true nature revealed. Each bore the number of an employee in the building, Stanley's co-workers. The lives of so many individuals reduced to images on a screen, and Stanley, one of them, eternally monitored in this place where freedom meant nothing. This mind control facility, it was too horrible to believe. It couldn't be true. Had Stanley really been under someone's control all this time? Was this the only reason he was happy with his boring job? That his emotions had been manipulated to accept it blindly? No, he refused to believe it. He couldn't accept it. His own life in someone else's control? Never! It was unthinkable. Wasn't it? Was it even possible? Had he truly spent his entire life utterly blind to the world? Lehet kéne csináljuk úgy But here speedrun. was the proof. The heart of the operation. Stanley Controls Parable. labeled with emotions. Happy or sad or content. Walking, Minél eating, gyorsabban working. megcsinálni. All of it monitored and commanded from this very place. And Csak as the így cold reality of his fanból, past poénból. began to sink in, Stanley decided that this Csak kíváncsi vagyok, hogy így kiengedett, tehát hogy így teljesen kinyílik az ajtó. De gyanítom, hogy csak úgy szimplán ugyanúgy vége lesz, tehát szimplán ugyanúgy kienged. blackness and a rising chill of uncertainty. Was it over? Yes! He had won! He had defeated the machine! Unshackled himself from someone else's command. Freedom was mere moments away. And yet, even as the immense door slowly opened, Stanley reflected on how many puzzles still lay unsolved. Where had his co-workers gone? How had he been freed from the machine's grasp?
What other mysteries did this strange building hold? But as sunlight streamed into the chamber, he realized none of this mattered to him, for it was not knowledge or even power that he had been seeking, but happiness. Perhaps his goal had not been to understand, but to let go. No longer would anyone tell him where to go, what to do, or how to feel. Whatever life he lives, it will be his. And that was all he needed to know. It was perhaps the only thing worth knowing. Stanley stepped through the open door. Bármint, hogyha talán kicsit más, vagy nem tudom, hogy eddig is ilyen volt. Stanley felt the cool breeze upon his Külső skin, rész nem the biztos, hogy feeling of ilyen volt. liberation, the immense possibility of the new path before him. This was exactly the way, right now, that things were meant to happen. And Stanley was happy. Oké. És kész. Ok. Ez a sima, egyszerű befejezés, igen. Nem tudja, elsőre is csináltam. Hát jó. Szerintem ennyi lesz már. Most hogy nincs már meg... Ja, már megint csörög a telefon. Hello. This is a recorded message scheduled either by you or a person in your place of work. The purpose of this message is to warn you about the dangers of recorded messages. If at any time you believe you are listening to a recorded message, please terminate it immediately and cease all flow of information from the recorded message into your perceptual sphere. Ez megint egy Thank másik you, and have a pleasant day. message volt, vagy a másik jellegű, na mindegy, furcsa. Nem volt kommentátor. Na mindegy, szerintem ennyi lesz így most egyelőre. Quit a main menu. Stanley Parable 2. Ja, hogy most csak a izéből léptünk ki, ugye? Vagy... És konkrétan ez a izé? Most ezt nézem. Oké, tehát ide kiléptünk, Stanley Parable 2. Quit the scroll. Vagy mi? Kilépésen. De nem, ilyenkor konkrétan le is állítja a játékot, tehát hogy tényleg teljesen kilép. Akkor most már végig ilyen lesz a menü? Most azon gondolkodok. Stanley Parable 2. Mindegy. Ezért. Képet. És igazából egy achievementet sikerült találni. Ja, meg itt vannak ezek a képek. Hát így egyből el is menti automatikusan. Gondolom én. Ez a 400, ez a achievement, ez a játékosoknak csak a 49,3%-ának van meg, érdekes. First achievement, ez elég sok embernek, majdnem a 100%-nak megvan. Ja, ez a 430-as ajtó, az elég kevés embernek. Ez meg a welcome back 70%-nak. Quit the game and then start it again, tehát egy bezárod a játékot, és utána újra indítod, na érdekes. Van ilyen achievement. Na jó, hát majd én még itt keresgetek elevei achievementeket, vadászgatok, meg egyéb befejezéseket, meg minden, meg rejtett helyeket. Kíváncsi vagyok. Még azért kell legyen bőven már, mint úgy alapból is az alapjátékban, meg így ebbe a felújított részébe, tehát mutatni a sequel részébe. Kíváncsi vagyok, hogy mi lesz, meg hogy lesz, de akkor egyelőre ez így ennyi. És már elég sokat toltam, elég sokat játszottam vele, így most már van 5,8 órán benne. Hát múltkor játszottam kb. Másfél órát, nem egész másfél órát, ilyen 1 óra 20 percet, ja. Úgyhogy most egy ilyen 4,5 óra majd, hogy nem 4,5 órát sikerült belepakolni. Kicsit így szellemileg le is fáradtam, mit nem mondjak. Belefáradtam a dologba. Végre kicsit amúgy leült az idő, nincs annyira meleg, most hogy azért így besötétedett, meg minden, most már így lassan 10 óra után, este 10 óra után, lassan fél 11 fele haladva.
Úgyhogy, ja. Meg aztán majd az Vice City Stories-t is kéne folytatni, meg egyéb más játékok, meg minden, meg kicsit farmolgatni Rainbow-ba is, meg minden egyéb játékot, csak hát ugye idő legyen, meg ne legyenek zavaró körülmények, meg le tudjak ülni rendesen, normálisan, meg ugye meleg se legyen annyira, legyek olyan állapotban, hogy tudjak normálisan streamelni. Na mindegy, úgyhogy ez így tényleg ennyi. Majd mondom, majd még azért játszok ezzel, fel akarom fedezni. Mondom, jó sok ilyen rejtett helyet, meg easter egget, meg mit tudom én, meg titkos helyet, meg befejezéseket, minden egyebet meg akarok nézni magamnak, de egyelőre ennyi. És ezért ki is veszem. Sima kép felvételt. Oké. Na, úgyhogy köszönöm szépen a figyelmet erre a live-ra is. Ha tetszett, akkor dobjatok egy lájkot, like and subscribe, minden influencer duma, meg legyen áldás, békesség, lottónyi remény, meg minden, meg tényleg, meg ott van az összes link a leírásba. A sima klip csatornának a linkét, ezt meg mindig nem sikerült beleoperálnom a leírásba, de egyszer majd annak is eljön a napja. De van sima Andy Sunstealer klip csatorna is, vagy hát, hogy Andy Sunstealer Clip, vagy Clips, az a neve a csatornának, azt is csekkoljátok le, azért nem nehéz szerintem megtalálni, nem mindegy, de mondom majd a linket, majd egyszer csak berakom. De az összes többi platform, meg YouTube csatorna, meg minden ott van a leírásban, úgyhogy csekkoljátok le. Ja, igazán, de valannyi, úgyhogy még egyszer köszönöm szépen a figyelmet, legyen további szép napotok, hello, hello, sziasztok!